Na hát jó estét kívánok mindenkinek, szevasztos srácok! Hát mi a helyzet veletek? Hogy vagytok? Hogy telt ez a sok-sok nap? Ez a sok-sok nap nélkülem, és streamben gazdag események nélkül egyébként, csak úgy megmondom, megjegyzem nektek így most így külön. Kávé egy ilyen, mikor? Mert pénteken streameltem, ja. Hát a hétvége az elment, ez várható volt, mert mondtam is egyébként, hogy szombat-vasárnap. Vasárnap az kérdéses volt, de az se lett végül, mert a születésnapozás az elnyújtott kicsit tovább, aztán nem tudtam, már nem volt már idő se, meg erőm se streamelni, aztán végül másnap, hétfőn sem volt annyi erőm, meg hát idő se annyi. És ezért volt konkrétan, hogy későn értem akkor is haza. Jó estét kívánok nektek! Ami volt, hogy ez adottam a picsába. Szóval megint a kicsit ilyen furcsa a kamera most, hogy tehát, hogy olyan ez ilyen sötétebb, vagy ne? Élességet nem tettem be. Jaj, várjál már. Nem tettem be ezit a telítettséget, nem tettem lejjebb. Hát ez teljesen mindegy, mert sokat nem szoroz. Szóval szevasztos srácok, szevasz Kenta, szevasz Gergő, szevasz Fábián, szevasz László és szevasz Zsolti. Szia és hello, és szia és hello, és szia és hello. Mi a helyzet veletek? Hogy vagytok? Hogy telt ennek a napjaitok? Hogy telt a hétvégétek? Nekem ugye nem említettem szombaton grillpartizással, másnap vasárnap meg izé születésnapozással, öcsémnek volt a születésnapja, a jobbiknak. Munkából jelentkezem, kérem alással. Az fasza. Legjobb. Nem is lehetne jobb ennél, mint jó kis munkából bejelentkezve. A legeslegjobb. És szevasz, Noivu! Ilyen szépen a mai videónk támogatója a Noivu. A Noivu General, kérem szépen, Noivu Generations szponzor támogatja most jelenleg. Most Noivu lesz a főszereplő ebben a műsorban. Kérem szépen titeket. Ugyanis hát nem egyedül fogok most fifázgatni, így random most meg úgy gondoltam most, hogy fú, most így fifázgassunk, meg ilyesmi, nem. Most egy közkívánatra, most meg a Noivival már beszéltünk már jó ideje, már jó két hete már legalább, hogy szívesen fifázna egyet velem, és akkor mondtam, akkor most jött el az ideját alapból, és úgy voltam vele, hogy vasárnap, amikor vasárnap tudtam, ha tudtam volna, akkor streamelni, akkor vasárnap lett volna. Vagy egy nap hétfőn, csak hát majd elcsúszódott szépen, elcsúszódott, és most egészen eddig, ezért most kerítünk sort erre a jó kis közös fifázgatásra, amikor konkrétan egymás ellen csapódunk össze, hasonlóan, mint régen a Gergővel nyomtuk, egyébként két streamet letoltunk a Gergővel is, így, hogy közösen fifáztunk már egyébként, persze, hogy nyomta. Sőt, hát a visszatérésem óta, december óta hármat is. Ilyen szépen. Kettőször volt, hogy a Gergővel, a kis vipácskával nyomtuk egyébként a közös, ja, hasonló, mint veled most, hogy közös egymás elleni FIFA játékok voltak, egymás ellen meccseltünk, közben meg beszéltünk az aktuális focis témákról. Meg egy volt, egy streamet nyomta, amikor csak úgy így a délutános műszakban is kevés időm volt, még mind a három akkor volt egyébként ilyen délutános műszak után.
És hát persze, mert akkor még nem voltál, akkor még nem tértél még vissza, az még régen volt. Egyik nagy FIFA e-sporter. Ahhoz képest te többet nyomtad a focis streameket, több focis streamet toltál az elmúlt fél évben, mint én. Én csak hármat nyomtam. Te szerintem többet toltál. Mostanában oké, keves, nem nagyon vannak mostanában FIFA-s, meg e-futball, mert az volt inkább neked változó. Volt FIFA is, e-futball is. Aztán voltam e-futball, mert FIFA-t is. Igen. Nekem januárban volt egy Gergővel való közös tudsz, aztán ami március, április környékén, amikor csak karriereztem. Csak megmutattam a játékos karrieremet, lefutott, toltam egy mennyi 3-4 meccset, aztán ennyi volt. Azok amúgy is ilyen 2 órásak, másfél órás, 2 órás streamek, amúgy olyan hosszúak. És utána volt még egy ilyen közös, azért azt hiszem az ilyen, mikor volt az is, olyan májusban, vagy áprilisban, az is már nem mostanában volt. Ettől az május, hát tavasszal volt, az biztos. Azért az elmúlt időben nem volt FIFA, pedig gondolkodtam rajta már. Gondolkodtam, hogy jó kis izé menedzser karrieremet megmutatnám, meg minden. Majd már jöjjön még a streamelőt, még így leteszteltük, hogy most a cross platform működik egy online friendly-be, hát működik egyébként. Ugye a Noivu az PS5-ön tolja egyébként, velem ellentétben, mert én csak PC-n tolom. Egyébként, hát igen, ilyenkor, amikor streamelek egyébként, egy kicsikét azért megérzi a FIFA, és kicsit berötszen egy kicsit a történet, nem fut teljesen 60 FPS-re, úgyhogy kicsit problémás ilyenkor, de hát ezzel kell élni, adunk a Noibunak egy kis izé, lélegezni időt. Ja, fasz. Na, mentem DS3-azni, és leveltem Ludexet, és Uni is találtam. Ja, fasz. Miért? Miért? Mert csak már izé most megy. Hát most Uni is találom, mert majd úgyis egy hónap múlva fogom elkezdeni az izét a Dark Souls trilógia újrajátszást. Speedet nem a FIFA miatt küldtem, azt mondja. De hogy az már utalás volt egyébként, mert utalás volt, hogy a Noivu már elküldte az izét, a Speed gyereket, hogy találkozik a Neymarral. Nem is tudtam egyébként, hogy a Neymarral találkozott, én csak az izé Ronaldósat láttam. Szóval már tudom egyébként, tisztán vagyok vele, hogy már nagyobban nyomni akarod, már mindjárt közeledsz a újabb Dark Souls trilógia végigjátszása újra. Amiben teljes egészében letolod mind a hármat megint, igaz? Egy hónapon belül meg fog tölteni, vagy nem? Vagy annyira korán nem lesz? Kicsit később lesz? Nekem esküszöm, gondolkodtam, hogy én is szívesen újra csinálnám egyébként, most így visszagondol, jó lenne. Szevasz, Penfri, szevasz! Jó estét! Amúgy megnézhetem, szerintem jó volt a legutóbbi. Nem sok. Mondjuk hát nyilván a DS-ek általában azok ilyen rövidek. A DS-1 az gyakorlatilag csak így DS-3 mol boss rámba, és hogyha nem is futsz, de így átlagosan így jól haladsz, akkor az is ilyen 8 óra talán. Az is tök rövid egyébként. A DS-2 az mondjuk azért már kicsit hosszabb azért. Milyen helyzet egyébként, Perfi, hogy vagy? Egy jó kis izé, 3 napos szünet után visszatérünk újra. Tegnapi meccsen találkoztam, nem már a mai videó volt, azért küldtem, hogy mi? Ja! Tegnapi meccs. Ja, hogy most, hogy már visszatért a izé? Nem már egyébként. A sérüléséből megy, azt hiszem, hogy fél éves. Nem fél év, de fél éves. Fél évig le volt sérülve az ember. Azt most végre visszatért egy PSG színeibe? Mikor már Mbappét már adják a picsába, már konkrétan a kispadra elküldik a vérbe, hogy menjél haza. De ne gyere velünk, nem jössz velünk, bazd meg. Érte, jön majd a izé. Megint volt PSG Al-Nassr. Ez tavaly is volt. Le volt sérülve. Hát le volt sérülve, nem? Le volt sérülve, nem már bazd meg.
Köszönöm, felújítottam a szobámat, felújítottam, felcsattam a szobafestőnek is. Ez igen. Te saját magad lefestetted a házat? Házat, szobát? Azért az szép. Hát én inkább fogom azt, kibérlek egyet. Elfogadok egy festőt, azt lefesti szépen, mattosan. Kim Kardashian családdal is összefutott, azt mondta Kimnek, hogy mi a fasz? Istenem, ez. A speed gyerek egy nagy forma egyébként. Én most az egy 3-4 hónappal ezelőtt kezdtem el így, hát nézegetni, csak belenézegetek egyébként ilyen kis jeleneteibe, videóiba egyébként, de nagy forma egyébként. Tehát az kb. Azóta, mióta jobban követem a focit is egyébként. Az elmúlt időben jobban követtem, aztán most már egy kicsit az jobban be el tudom ásni magam. Egyébként. Várjál. Szóval, nem teljes idő, de egy nagyobb a sikerélmény, régi padlószőnyeg szét volt forladva. Az szép. Hát mondjuk úgy nem az igaz egyébként. Nagy ember is szobafestőként kezdte. Soha ne adjátok fel. Egy nagy ember szobafestőként kezdte. Na kicsoda? Na ki volt az? Mondjad meg, mert nem tudom. Mondjad meg, Zsolti. Én most nem tudom. Aha, a monogramja. Tudom ki az. Bajszos. Bajszos. Ja, jó, már vágom. Oké. Okay. Jó, megvan. Jó, értem most már, értem. Ő is szobafestő volt. Jó tudni egyébként. Ezt nem tudtam. Ezt nem tudtam. Ez egy új infó nekem egyébként. A képeket festett, csak nem tudta jól eladni. A Dice Horse-ról van szó, a Black Myth Wukong Game-ről mi a véleménye, szerintem meg fog jelenni? Hát meg fog jelenni a 100%. Egyébként nekem tetszik, nekem a kurvá tetszik az a Black Myth bit. Wukongos, majmos Dark Souls, nekem a kurvá tetszik egyébként. Nekem ilyen kreatív. Számomra kreatívnek tűnik egyébként abszolút. Én alapból is én szeretem ezeket a szózájkos témákat. És szerintem kreatív újítás a már ilyen megfásult izé próbálkozások mellett egyébként, mert azért sokan próbálkoznak ilyenekkel, egy ilyen hát szóznák játékokkal, úgymond. A vezér szobafestőként kezdte. Ez szép. A nagy vezér alkat. A nagy vezérhecske. A mi vezérünk, igaz? A mi közös vezérünk volt. Vissza kell, hogy a bútorokat szokod az ágyam már. Az szép. Hát igen, ez kurva szó egyébként, ez a festéses dolog, hát én általában, és ezt és így csináltam tavaly is. Én is tavaly festettem le ezt a szobát egyébként barnára. Azért még ilyen izé volt, ilyen világos zöld. Kurva szarul nézett ki egyébként a ház, ez a szoba, de nem is úgy csináltuk. Mielőtt még elkezdtem volna a felújítás, ezért először egy nyilván festéssel kezdtem, és akkor utána mentek a jó kis izék, mentek jó kis bútorvásárlások, új izé, új szekrény, új ágy, új asztal, minden. Te is kezdjél festeni, hát a évekkel később már országokat igázol le, és rosszokat sodorsz a kihalás szélére. Megnézném magamat, úgy érzem. Megnézném magam. Úgy érzem, hogy jó vezér egyéniség lennék egyébként. Valahogy úgy érzem most. Egyébként, hogyha úgy látjátok most az arcom, hogy kicsit ilyen homályba vagyok fedve, azért van, hogy akkor kb. Más órába ezőt keltem fel. De konkrétan így megint elaludtam. Jó, egy órát aludtam, vagy másfelet. Ez már ilyenkor már majdnem szokás, majdhogy nem szokássá válik. Egyébként én alig várom már azt, most a streamer szempontból, streamerek szempontjából alig várom majd, hogy már ősz legyen. Mert a nyár az abszolút nem jó egyébként is streamelésben. Egyrészt sokkal több a tennivaló, sokkal kevesebb az idő streamelni. Másrészt meg hát
Jobban szeretek este streamelni, amikor már leszáll az éjjel. És mi ilyenkor nyáron az ilyen kurva későn van, izé ilyenkor leszállós, ilyenkor, hát én nem szeretem annyira, nem annyira érzem komfortosan, hogyha nappal streamelek. Főleg azért, hogy hát napközben azért eléggé programos tud lenni azért a ház, folyosó, meg minden, és akkor hogy emiatt gyakrabban előfordul, hogy beinvédelnek IRL-be. IRL-be történhet meg esetleg. Mi a fasz? Ki üzen ilyenkor? Ne üzenjél kis olajos képet küldt, kis olajos, ugye most a kis olajos Cségó 2 menni fog. Á, én nem szeretem annyira a Cségókat, a Csét sem szeretem annyira unblock egyébként, nem is tudom, játszottam egyébként Csét, de hát ki tudja, mit hoz a jövő. Ki tudja, mit hoz a jövő? Valaki írt vala Facebookon, Facebookon, így van. Kis léptem a gecibe inkább. Itt minden fehér, szép, tiszta, színes. Két falkép van, 20. ünnepomra festett őket két ismerősöm. Az szép. Na hát ez kedves dolog, hogyha hát kézle készített festmények vannak ilyenkor bekészítve. Na de viszont most már nem húzom most már az időt. Noivu is már vár. Mikor mész Fehérvárra? Hát most pénteken egyébként. Most pénteken fogok menni kb. Ilyen 5-6 környékén már indulni fogunk. Szóval, hogy mert hogy fesztivál, oda kell ilyen időben, baszki, ha most akkor már nem azt akarom megint, mint tavaly volt a Defot Fesztiválon, baszki, Belencei tónál, hogy odaérünk, baszki, végre a koncert felére. Szeretnék a koncert elejéig még ott maradni lehetőleg. Kiteszi tiszteletét a mai streamben. Kérlek szépen a Noivu. A Noivu gyerek, a Noivu ember, a Noivu jó ember. Kérlek szépen, ő fog nekünk szolgáltatni műsort. Ő fog velünk közösen fifázni. Ő fogja megmutatni, hogyan kell igazából fifázni, és hogy mi az, hogy pontosan én egész ideig csak a port kevertem, meg a kavartam csak az ízét, a befőttes üveget. Eddig nem volt semmi más. Igen, vele fogjuk rúgni a bőrt, a bőrlabdát, a bőrerest. Hát akkor már nem vagyok kérek, nagyon érek rá, és mutatnám a város. Annyira sajnos nem biztos, hogy lenne időnk rá egyébként, de hogyha egyszer eljutunk oda arra a pontra, akkor megfontom ezt az ajánlatot, de azért köszi egyébként, Penfri. Gondolsz rám. Na, tudod, itt Noivu, itt megmondom azt neked, megmondom, hogy neked itt vagy, hogy ide, gyere a Discord szerverre most, itt beszéljünk, azt mondom neked. Budapestig elmasíroztam. Hát oké. Csak mostanában annyira annyira eltek, dúsak az izék a hétvégék, hogy hát ilyen városnézésre nem biztos lenne időm, de hát majd izére ősszel ki tudja, lehet, hogy esetleg jobb lesz. Elvégre, most hát pénteken akkor hát értelemszerűen nem lesz stream, és akkor emiatt a fesztivál miatt, akkor szombaton is bározni fogok, elmegyünk az ember bárba kollégákkal. Vasárnap meg előfordult egyébként streamelés. Na közben meg már lovagi edzésem van a ízja Noivu, azt mondja, a lovagi edzés. Beúzom a Noivu. Mi a fasz? Beírtam PS-ről. Aha. Na most tök jó volt, hogy itt behúználak, az pont akkor eltűntél. Mi a fasz? Na várjál. Közben itt ízítjuk itt a történeteket, ízítjuk itt szépen nagy fifásosokat. Fifásos dit. Én lesz szépen téged. Na most már itt van elvileg. Mi a fasz? Miért nem engedi behozni? Miért nem engedi behúzni a jezét a Noivit egyébként? Nem enged mozgatni. Ez nem enged mozgatni. Miért nem enged mozgatni? Hát akkor az, akkor én vagyok a lovagi edzésre, akkor én megyek ide. Hát, ha így megenged. Ez amúgy is csak két személyes, úgyhogy ez így pont jó vagyunk egyébként.
Hát próbáld meg így akkor. Na, most. Na, haló, na itt vagyok? Na, itt vagy, itt vagy, itt vagy. De Na. rossz ez a PSS Discord, azta. Mi ennyire rosszabb, ennyivel rosszabb, mint a izé a Nem PC-s tudom, hát verzió? nem tudta elmozgatni, ledobolt automatikusan. Na bassza meg, nézd meg. Mind azért van egyébként, mind azért, mert rosszakat mondtál annak idején a izé Witcher 3-ról egyébként, ez mind azért van. Hát, De látod, fiam, most legalább mindenki más hallhatja a Neuwirth legalább, hogy milyen szép orgánuma van. Én már megcsodálhattam egy jó egy órával ezelőtt. Na várj egy kicsit. Most az elmúlt időben nem hallottam, amit streamben nyomtam, mert ugye, vagy streamben mondtam, mert ugye át kellett dugnom a fejhallgatót már a PS-be. Így már Ja, nincs a gépen hang. ja, hát mondjuk neked mindegy, mert Szóval, úgyis ott ja. onnan kell halljad úgyis a játékot, úgyhogy Hát ja, legalább. persze, csak hogy izé, csak ha ott mondtál valamit, hogy hova csatlakozok, stb. Ezt nem hallottam. Na nem baj, nem baj. Figyelj. Úgyis. Most a lényeg az egyébként, most így kb. A PC-hez képest, vagy PS-hez képest egyébként hallasz színen változásokat, másfajta hangzásokat, vagy ugyanolyan hangja van? Hát nem, szerintem ugyanolyan. Akkor Talán nincs kicsit rosszabb. halkabb, mert PS-en alapjáraton halkabb valamiért a fejhallgatóm, tamért. De jó, nem tudom, a mikrofonom milyen. Mikrofon jó? Jó nagy tűnik egyébként. Ilyen, szerintem a mikrofon tökéletes. Ilyen izé streamelhetné is ilyen mikrofon minőségben egyébként. Hát az én van a Corsair HS80 fejhallgató, nem tudom, ismered-e. Corsair. Aha. Hát a Egyik márkát ismerem. legjobb felgatós mikrofon, amit hát így utána keresés, mikor vettem, akkor így ezt mondták erre. Ó. Jó, igen, mert én például úgy sem, hogy most ilyet olyan headset vettem, amiben nincsen ilyen lehetőségi, mikrofos lehetőség. És akkor vettem ilyet hozzá egy külön, Hát egy persze, álmányosat. hát. Na jó, De hát a stream ez akkor nyilván. ez így egyébként kurva jó, hogy ha ilyen lehetőség van, hogy ilyen headsetes mikrofon van, mert azért legtöbb, én eddig azt hiszem kettő darab ilyen mikrofonos headsetet vettem egyébként életembe. Abból gyakorlatilag mind a kettő alkalommal nagyon szar volt a minősége, eddig egyet nem láttam, aminek jó minősége lett volna, hogy mikrofonos headset lett volna. Hú, Hát én bazzeg. utána néztem, hogy mik így a gépre a legjobb hallgatók, aztán ezt találtam, meg valamit még, azt már nem emlékszem pontosan, hogy mi volt, aztán ezen a ketten gondolkoztam. Baszki. Most jut eszembe megint, hogy a másik szobának a másik pontján van konkrétan, úgyhogy kurva jó volt. És itt nem látom a csetet. Meg kell venni a cseteket. Szóval majd letesztelgettük már, csomó mindent csináltunk már izé. Beszélgettünk Hát el még a a kópot nem vegyületekről. néztük meg. Hát azt még nem csináltuk meg, de... Hát csak azt meteszteltük, hogy működik egyáltalán. Maga majd azért a Ja. közös játszásos, de legalább most már így fix minden. De akkor te, Noivu, akkor gondolom én így Mit? kikövetkeztetem akkor, hogy te értesz valamennyire a focihoz akkor valószínűleg. Nyomod is neki, nézed, Hát, követed. hát követni követem, de ritkán nézem. Nagyon sok unalmas meccs van azokon. Tehát, hogy Hát az jogos. hát, nagyon sok unalmas meccs van. Például a ligás meccseket nem tudni megnézni. De Aha. a Bajnokok Ligáját szívesen, meg most a World Cup az nagyon jó volt. Az kivételesen nagyon jó volt. Az Nagyon sok meccset valóban. követtem. Egyen bealudtam, az fix, amik ilyen délutáni időpontban volt. Volt egy olyan valami gánai mérkőzés, vagy valami ilyesmi. Ilyen csoportmérkőzés volt akkor? Ja, még az volt. De jó meccsek voltak ahhoz képest. Azt Jó tetszett. volt Ja, egyébként. még braziloknak mentem, hogy hát azok menjenek, csak hát ja, Hát sajnos azok kikaptak. kicsit hamar kiestek egyébként, egy ilyen, hát mondjuk nem is annyira hamar, negyed döntő jutottak azt hiszem, nem? Nyolca, nem, várjál, ja, negyed, ja. Azt hiszem ott. Negyed, nyolca döntőben még korát elvágták 4-0-ra, szikaptak egy Horvátországtól. Amíg Horvátország nagyon erős most jelenleg. Az egyébként, ja, mondjuk. Valamiért, én nem is értem, tehát hogy most azt hiszem harmadikok lettek, azt hiszem az EB-n harmadikok, ott is valami ilyesmi.
Meg az előző világbajnokságon is valami, ja, az másodikak voltak, azt hiszem, a Igen. franciák nyertek ellenük. Igen, másodikok voltak. Igeci. A horvát hozzá nagyon nagyot megy, ahhoz képest, hogy Egyébként igen. Most az nincsen elmúlt valami erős 5-6 csapata. évben. Elmúlt 5-6 évben egyébként egész jól mennek. Most van a Jézi Nemzetek Ligája például, ami most volt. Abba is azt hiszem másodikok lettek. Hát azt én nem követtem Harmadikok. egyáltalán. Csak amíg magyarok benn voltak, azt néztem Aha. valamennyire, stb. Igen. Meg tudlak hívni amúgy közben? Én most elvileg már beinvájtoltalak. Beinvájtoltál? Ja, most Ah! kaptam meg, jó. Elvileg már itt kell legyen, és akkor most már tudunk választani csapatocskákat. És az itt a Ja. kérdés, hogy most akkor bármiből tudunk választani. Most én azon gondolkozok, hogy erre azt akarom megnézni, Internacionálé. hogy nincsen ilyen valamilyen Adidas Superstar csapat, vagy ilyesmi, amivel tudnál, mert Hát... ugye mondtad, hogy ikonokat élvezett, stb. Igaz, jó lenne egyébként, de szerintem nincsen itt, szerintem csak a izé van a... Csak a Igen. Ultimate Team-be van. Egyébként Hoppá, Zsolti... hoppá, ott a Ferencvárosi TC. Az ott van, a Fradi az egyből. Hát mondjuk, ugye... Harmadosztályú felvő csapatok a szarrá veri egyébként, 3-0-ra szétveri. Hoppá, ott van, látod? Soccer, Aid, ja, ez lenne az. Ebben szerintem olyan csapatok vannak, mint a Pelé, Eusebio, Messi, Ronaldo, stb. World 11 FC. Aha. Menjünk egyet mind a ketten ezzel, megnézzük? Hát nézzük meg. Nem is tudtam Én bazzak, sem hogy nagyon van szoktam ilyen. ilyet nyomatni. Dick H. Ronaldinho. Egyből ott Hát van. igen, a mezek azok... És ilyen túlsvilázva egy kicsit. Jaj, Ez így jó lesz, Ribádó. nem lesz zavaró? Ah, jó ez, figyelj, valami össze lehet keverni egyébként. Na és akkor jó, mert team Zola. managementet, azt nézd meg, hogy kik vannak ott. Cantona, Ronaldinho. Ja, ezek mi? Ezek Nadine mindig Zidane. Yeah. Ezek mindig onok, ez nagyon jó. Azt nem is tudtam, hogy ez van bazdmeg ilyen. Ezt jó tudni. Hát én is talán csak így egyszer nyomtam, de minden FIFA-ban szokott ilyen ez hasonló csapat lenni, csak más elnevezéssel. Emlékszem régen, mert régen még 2000-es évben sokat fifáztam egyébként, még a 07-ek, 07, 08, 09 szekkel. Ott abban volt egyébként, a basszurum Ja, 5 volt. hát ugyanez, És... és igen, és Még itt akkor... hírók is vannak, mint a Ginola, stb. Ja, látom. Még hírók is, nem csak izé... ikonok. Rúnit fel kéne hozni. Igen, és sok van itt ebből, hallod. Á, nem tudom. Scholes, David Beckham, talán. Vagy Rooney Shevchenko. Gondolkozóba kéne hoznia. El Piero. A Rooney. Hol a Rooney? Ja, látom. Ott van lent megvan. Izén. Van nem itt minden. Hanem a... Mert én kb. Izé. 2000-es évben sokat néztem focit egyébként, akkor így még úgy mondom, új volt nekem. Hogyanas években? 2000-es években. Ja, úgy mint 2000-es, jó, úgy gondoltam pillanatra, mint hogy 2000, mint 2000. Ne, hát nem csak hogy pont konkrétan a 2000-es években, inkább a 2000-es évek vége felén inkább. Amikor a... Mikor még izé volt, még a Manchester United, még nagyban mondták itt a Ferguson érát, azt nagyon szerettem egyébként. Hát régen jobban le tudott kötni, meg több időnk is volt ilyenekre. Hát igen. Én 2010-es években ott kicsit abba hagytam, ott kicsit meguntam. Azért mostanában jobban visszajött a hangulatom, visszajött a kedvem hozzá. És így most itt több kedvem van nézni. Nem tudom, hogy meddig változsz a csapatot, nem tudom, hogy most sokáig nyomom el, csak majd át akarom nézni. Hát még én is még nézegetek egyébként, most én is ja, kíváncsi vagyok, van, hogy akkor jó. Mennyi fajta verzió van. Nincs itt a puskás öcsi. Hát látod, van már. Nincsek ma jó csatárok ahhoz képest. Hát egyébként nem. Ellen Shearer. Ugye a legjobb csatárok nincsen benne sajnos. Igen, most a... Ja, mint, Messi... mondjuk egy Ronaldo, egy Dogi hát, Ronaldo. Hát igen. Igen, a régi Nazario, az sincs itt egyébként. Hát én arra gondolok. Ja. Ő sincs Vagy itt. Az Eusebio sincs itt. Ja. Benne van ez a híres nevesen, hogy Mosaliza. Igen, ebben van egyébként a Zsolti, mert azt hiszem itt vezették be, nem a... Ezt a Hyper Motion, mi a faszom mozgásokat. Hát most a... Hát most már második, már tavaly is az volt. Ja, tavaly is. Már Hyper Motion Technology Tool, most már azt használják. Ah, igen. Csak a következő, valami V-nek nevezték el? Hogy V-nek nevezik el? Igen. A Van der legújabb. Sar. Ó, de jó.
A legújabb az van most. Hát kíváncsi leszek. Engem érdekel Nincsen... egyébként. Nincsen jó védőm, Ez nagyon Ankara. érdekes. Ez a, mert még az várni kéne még egy pár évet, hogy akkor berakják ide a nagy legendák közé a Messi-t, meg a Ronaldo-t is. Ők is Cristiano-t, Hát... és akkor már ők is benne lehetnek. Egyelőre még túl, még benne vannak a aktualitásba. Még nem, lehet, nem kerülhetnek még ide legendákhoz. Azért a taktikodat nézd át egy pillanatra, mert elég furcsa defensív style volt berakva. Tehát a depth az alapértelmezett 50-ről 80-ra volt felhúzva. Nem tudom, hogy mond-e neked valamit. A mélység. Az így... Azt látom, látom. Az így azért 50 körül kéne lennie. Hát az egyik 50-en van, a másik az 80-an. A Hát depth, ja, a depth. a depthnek is valami 50 körül kéne lennie, vagy hát én azon nyomom. Igen. De Aha. azért defenzívesebb, nem? Hát az átlag, az a based 50-re van állítva alapjáraton. Ja. Az a Ha. based, az ami a közepes. A 80-as az, hogy túl elől vannak, ja. Igen, igen, Tehát, igen. hogy ilyen, mindenki elől van ilyen. Itt Jó van, én választok szerintem én. meg vagyok mindjárt egy pillanat. Itt választok De valami most jó kis izét. állítgatunk izét, aztán úgy is egy meccset nyomunk ezekkel. Hát persze, persze. De elbosszok itt az időt Jövök. felesekre meg minden. De nem baj. Be akarom rakni ide az izét még a bekemet. A David bekemet be kell rakni. Most az egy jobbos középpályás, és az akkor be lehet rakni akkor izébe. Hát CM-be be tudod rakni a... CM, Nem, meg mi? R Bárhova meg berakhatod LV. most. Oda is, ha Oda is. változtattál izét. Igen. Igen. De itt azért sok Felállás. mindenki nincs itt azért. Egy Andrea Pirlo, Hát, mondjuk, vagy ja. izé, Maldini, az is jó lenne egyébként. Vannak itt azért Hát jó azért kis valamennyire nem El akarták Piero. olyan erősen megcsinálni ezeket. Ja, Azért ott nem is. is tudtak volna szerintem olyan sok embert ide berakni, azért szerintem nem akartak száz emberes izé csapatot berakni egyébként. Valami el akarták szűkíteni a keretet esetlegesen. Hát ja, persze. Cantona. Az se lenne rossz egyébként. Na mindegy. Jó lesz ez így? Azért ez így. Jó. Cannavaro, Roberto Carlos. A rohadt életben. És meg hát a izé. A Pelé meg a Maradona azok nincsenek? Hát Most látod, de eszembe. Dinnyó van, Dinnyó A van. Dinnyó. Hát annál ez nem Ronaldinho kell, az... Dinnyó a legjobb amúgy. Hát az biztos. Ronaldinho az nagyon nyomta nekem, mikor még a izé volt. Aranyérájába. Golden Era. Na. A Barcelonába. 2000-es évek Most elején. várjál, neked van hangja a játéknak? Van, van. Van, van, Az jó, mert persze. nekem valami nincs. Várjál, hadd állítsam meg, kérlek szépen. Ja, de van, csak nagyon halk. De halk. Az. Na várjál, ezen hogy tudok állítani most? Hogy Én a... játékon belül hang... De ez, én csak a zenéket kapcsoltam ki inkább, hogy nem, ne basszom meg itt a történet. Hát, de nekem Itt sem... furra van rakva a Hát... játékon belül a hang. Hát Gergő, most beszélgettünk a nagy izékről, legendákról, de pont most érkeztél meg, látod még most mekkora izé volt. Most beszéltünk, most hogy megtaláltuk a izét, az all-sztárokat. All-sztárokat, az izé top 11-eseket. Basszus, a Discord lehalkítja nekem a játékot, nagyon A csúnyán. Discord? Ah, szép. Aha, de nagyon csúnyán, köbben semmit nem hallok. Nem baj az, figyelj, legalább akkor kicsit izé, egyelő esélyeink lesznek a végén. Kommentári volum az MK2-es, jó az? Ez legenda megváljon, más nem ismerek. Hát persze. Hogy ne? Jaj, ne, Harry jó. megvan. De mi a fasz? Most mi a faszért? Mi, ki dobott? Nem, csak hogy most Jaj. megváltoztatta hirtelen a ezért taktikát, most felállást, hogy beradta bekemet a izébe a középcsatárnak. Na, az teljesen jó. Na várj, jó, semmi Na gond. nézzük, hogy nyomatja nagy Neuburger. Olyan szinten szét fogja cselekedni az agyát. Én Nem, meg amúgy gyakorlatilag még nem. cselekedni sem tudok még egyébként a játékban. Figyelj csak meg, itt vannak a nagy legendák. Annyi különbség, hogy itt nincs itt a izé. Nagy Pelécske, meg a Maradona. Az igen, mi a fasz? Hoppa, hát... Honnan Bocs. küldette azt a gólt, bazd meg? A Ronaldinho azt megküldte neki a rohadt életbe. Ez igen.
De honnan lőtte, baszik? Lehet, hogy nem ezzel kellett volna kezdeni. De ez hogy a... Hogy lesz? Csak így fogtál, előtted az kész, hogy vagy nyomtál valami gombot is mellé? Finesset, a izét nyomtam mellé. A finesset? Mivel játszott VS Controller, vagy... Igen. Akkor a... R1-et, nem? Akkor az R1 meg a kör, ja. Azt nyomtam meg jó erővel. Ah. Még azt nem gyakran szoktam használni, mert egyébként nem sikerült még annyira kitapasztaljam azt a finesset, hogy melyiket. Ah, hát rá kell érezni az erőre. Ez fix. Annyi biztos, hogy még cselezni, ez nem igazán tudok egyébként. Gyakorlatilag annyit tudok úgy tudok cselezni, hogy fogok a fogom, és akkor itt izé, terelgettem itt a bal analóg kaharról az embereket, hoppáska. Roberto Carlos megoldotta. Meg lett. Hát ezt el is adták a labdát. Faszántosan, micsoda. És te öt védővel játszol, vagy mi? Há, azt hiszem, ja. Igen. Az igen. Bár nem hiszem, most nem, el is fejtettem most megnézni, de azt hiszem négyen vagyok, azt hiszem 4-3-3-as állás vagyok én most. Ilyen majdnem 11-es lett. Ez igen. Itt nem van sok sik. De hogy nem? Gergő, ne becsülj le Gergő, figyelj. Ami neked is mutatja a nevem mellett azt a hangikont a játékon belül, hogy... Igen. Ja, jó. Igen, de nem hallatszódsz kétszer, úgyhogy... Ja, persze, nekem se. Nem mész, amikor teszteltük, akkor le is mutoltalak akkor, ott a játékon belül. Nem beszélt Power Shard, nem beszélt. Majd figyelj, ja, oda hiszem a Zidannal, pivotot. Az kemény. Hát egy kicsit... Azt akartam prediktálni. Csak izé kéne, Rivaldót kéne berakni ide be az negat, és a nagy... A Barcelona egy legendája. Annyit lehetne egyébként ide berakni, lehetne ebből, hogy két csapatot is csinálni ebből a All-Stars-okból egyébként. Hát ja. Kúra sokat... Hát de mintha ezt az egyet találtam volna. Így hirtelen. Kúra sokat be lehetne egyébként. Ez jó, hogy gyakorlatilag most vettem ezt is észre egyébként, hogy van ez. Pedig ezt szerintem kerestem, és így gondolkodtam is azon. Én is csak egyszer találtam sajnos, de általában szokott lenni. Hogy milyen jó volna egy ilyen lehetőség. És Van der Sar. Jó kis kapusom. Manchester United egy legendája. Egy legendás kapusad is. Gullit, Ronaldinho. Dinnyósan. A büdös életben. Hát az. Mellé ment a Ronaldinho, Mácik már öreg. Kiöregedett már sajnos. No. Roberto Carlos kivédte. Kérem szépen. Asszé! Hát nem tudok semmi olyan szöglet taktikát, az a gond. Olyan szinten. Meglepnél. Vagy izé, szögletből egyből egy gól konkrétan. Igen, vannak olyanok, csak nem tudok betanulva sajnos. Van der Sar kivédte. Nem most olyan... Ez se volt rossz, ez a dinnyós megindulás. Nem most nagyon el vannak fáradva a játékosok egyébként, az a vicces. Hát az meg izébe nyomatod. Futóba? Mindenkit célfuttatok. Hát megnyomtál valami taktikot, ultra attackot már most, vagy nem tudom. Látod, hogy az enyém nem nincs meghalva. Már még az enyém is fáradnak. Lehet, hogy nem futsz olyan gyors, olyan sokat, mint én, vagy nem tudom. Sokat feleslegesen sprinteltetem a játékosokat, hát, az is lehet. Látod. Meg lehet. Beke, Mateusz. Beke, mecsre Beke. Az első gól lehetőség. Nem, Andel Szár fogta. A pirés. A pirést ezért leváltottuk. Hoppá. Meg kell adni a lehetőséget a cseréknek is egyébként. Persze, arra játszol, csak cserékkel visszahozod a meccset. És... Júj! Mekkora fejes volt. Mi volt az a csuka fejes? Hát nagyon komoly volt pedig az. Dinnyóval. Júj! Érdekes. Lemaradt a végem. Hosszabbra kell csinálni a meccset. Úgy gyors volt a vége. Igen. Egyébként milyen sebességbe? Tudom csak, hogy milyen sebességbe szóltál egyébként tolni a... magát a izéket, a meccseket. Hogy érted?
Hát, hogy olyan 3 Hát perces, 4 alapjáraton, perces, 5 percesekre. az 6 perces fél idő, de alapjáraton a Ultimate Team-en belül be van állítva az izé. Én Ultimate Team-hez szoktam csak kogat. De inkább be van azt állítva szólod ott az... inkább. Aha. Hát ott alapvetően meg 6 perces fél idők vannak, ugye ott online-ra van tervezve, mint hogy megszabás van. Aha. Azt így jól megcsináltam egyébként, hogy gyakorlatilag hát cserébe én nem bírok. Nem bírok botok ellen játszani. Te nem bírsz botok ellen Amit meg... nem bírok, hanem hogy elaludnék közben. Igen. Hát én be kell adni World Class-ra, azt már is tök passza lesz. A legbutályosabb nehézség, a Legendary World Class, a World Class azt mondom, hogy nehezebb nehézség. Nem, most van nehezebb, van bőven nehezebb. A Legendary a World Class felett van, de van még annál is nehezebb egy. Az mondjuk az jó hangzik. Majd hirtelen nem tudom a nevét, de lehet csak Ultimate Team-en van, belül van. Inskalvatőzben. Mert én egyébként még annyira nem vagyok tapasztalt, azt én gyakorlatilag én el vagyok a botok ellen ilyen profi szinten konkrétan, csak a profi szinten. Profi szinten. De el vagyok ott, eljátszogatok ott, azt azért van egy kis sikerélményem is, legalább gyakorlatilag ott az úti, hogy nem menne egy darab sikerélményem se, igaz, hogy nyilván gyakorolni kell, azt akkor majd lesz. Hát... micsoda izé trükkös volt itten, kérem. Hát azért vannak izék amúgy. Hát figyelj, ott is izé van. Tehát, hogy... micsoda? Mindenki ugyanott kezdi. Hát jó, de... hát figyelj, jó, most... ott nem úgy van egyébként, hogy itt a... hogy így már abból egy ilyen profi játékossal dob össze, vagy akkor mindig megnézi azt, hogy mennyire vagy erős. Hát megnézi, hát nézi azt, hogy milyen játék tapasztalatod van. Legtöbbször meg ha Rivals ezzel, akkor Division 10-be kezdesz, és olyanokat dobál be, akik ott vannak, érted? Aha, jaj, értem. Youth5 nyilván idővel majd nehezebben, amiket kapsz, akik ellen. Igen, nyilván veszítesz, de van, akik ellen nyersz is. Hát nyilván persze embert mindig nyerni. Ilyet hiba megcsinálva. Csak de figyelj, hát... de egyébként megyre hobby. Inkább kezdek érdeklődést nyilvánítani az Ultimate Team iránt. Csak hát még úgy vagyok vele, hogy most már lehet, hogy nem mennék bele most már Ultimate Team-ezésbe, elvéle gyakorlatilag 2 hónap múlva már jönni fog az EC24, hát aztán... hát ja, most már késő van. Izével én is így voltam, a 21-jel talán, mert azt a... és ott az első gól, végre, azt a játék végén vettem meg, a FIFA 22-t, és azért is úgy voltam, hogy már nem volt kedvem elkezdeni. Aha. Mert ott is olyan csapatok vannak már, hogy nincs esélye be. Aha. Volt csapattal. Hát igen, mert most azért ilyenkor már... de sokan játékos van, aki már az eléggé fel van futtatva. Hát jaj. És meg kicsit talán kevesebb benne az esélyed, meg ilyesmi, igen. És akkor inkább megvanom, akkor jöjjön akkor az jó kis FC 24, és akkor majd ott majd lehet, hogy akkor majd bele... hát ott majd mehet, figyelj. Ruházok majd a izébe. Lehet a nők majd nagyon meták lesznek a játékon belül, azt azokkal nyomod majd. Ja, hát igen. Most van is nagy lehetőség lesz. Hát a végén még a nőket ilyet ezért, hogy egyenjogúság miatt ezt igen erősebben csinálják meg. Hát... lehet, hogy a body type-juk miatt akár még nem tudom, valamiért jobbak is lesznek. Hát ki tudja, akár mi lehet, hogy bőle valami. Éppen mekkora volt. Hát az mondjuk ciki volt, aki ment, kihagytad. Hát ez az. Pedig az nagy volt pedig, ott egyből bement a jó kis... júj, az nem volt semmi, hogy felrúgtad a dinyómat? Hát az ne. Dinyó ja, az megenyhül az. Dinyó az meg se érzi ezeket a kis cseles felrúgásokat. Ja. Pont úgy látom a testalkatából is. A testalkatából is. Hát, no. Hát, az most mi az? Az 11-es. Nem lehet az. És ti... mi legyen? Kivel lőjem? Ajjaj. Kivel lőjem vajon? Hát ez egy nagyon jó kérdés. Mi? Fandelszára. Fandelszára. Ez csinál. Hát, akkor sikerül egy kicsit visszajönni a semmiből. Kíváncsi vagyok erre, hogy Fandelszára sikerül betalálni. Hoppá, és kivé... jaj, és ijeszte. És most futni kell, és pazdnak is el is baszom. Nem jött össze. Ez... júj! Hát ez power shot volt. Ez power volt, bazdnak. Zidane már konkrétan halott. Szolárra le kell cserélni. Zidane az Cantona volt.
Nem, azt hiszem, hogy néztem, hogy közben Ja. hogy voltak csere Ja, lehetőségek, hogy és mennyire akkor fáradt, ja. láttam azt, hogy Zidane már pirosban van konkrétan. Ja. Na, akkor le kell cserélni gyorsan, baszki. Azt hittem az erőségre mondtad, hogy milyen erősen lőttem meg. Ne. Cantona az tényleg kemény egyébként. Nagy király. Hát csak jó kis puskásot Júj. kéne nyomni, és akkor jön a legkirályabb középcsatár. Hát az... Azt jó az be. hova ment? Hát az egy jó kérdés. El az égbe, el a jó kis... Az... Honnan nyomott te ezeket a cseleket? Csak úgy jönnek. Csak úgy jönnek. Reflexből jönnek a cselek. Na figyeljed. Ugye is elkezdek amit cseleket nyomatni. Azt figyeld. Áááá. De gyenge és volt. Csak csel. Jó, ott van. Azt sem tudom, mi a fasz. Vagy csak nyomom a hizet, hogy a... Mert a cseleket úgy kell, nem? Hogy a jobb analóg arra nyomod. Fókusz. Fókusz, fókkal kell nyomni. Ja, de érdekes egyébként. Nem sikült eljöjjek még a taktikájára, hogy ez hogy működik. Ez egy kurva erős fejes volt. Az egy passz volt. Ez konkrétan az volt. Nem vagy Gergő, most teljesen a következő Neuville ellen. Az, hoppá, hoppá! Az kemény. Júj! No. Na jó. Még nem volt 16-os belül szerencsére. Elég gyorsan a veszélyhelyzetből. Ott a lehetőség. Rooney most megy. Az nem jó. No. Hát meg, no. De szép lett volna pedig. Jó kis 4-2-nek. Nem áll, még ott lett volna lehetősége. A picsába. Hát figyelj. Nem baj, kell, hogy a következők ne fogsz menni a Neuville-val majd. Úgyis jobb vagy, mint én. Hát ez szép. Egy 4-1-es mérkőzés, én már annak örülök, hogy be tudtam lőni legalább egy gólt. Egyébként. Ha volt pár helyzeted. Cantona jó volt a strandfociba is. Igen. Szóval strandfotizott is a Jezel Cantona, azt mondjuk nem tudtam egyébként. Igen, B2-esebb élmény, az volt inkább. Saját kapura rúgtam a labdát, az igen. Jó dolog az egyébként. Elképzelni mégis mi jó lenne egyébként most fia fognám, és akkor így segítenék a Neuville-nek egyébként csak abba, hogy fognám azt így, dolgodnák egy gyors öngolt. Hát na. De figyelj, 50-50%-os possession volt. Nem is rossz. Hát igen. Na, már... Na várjál most... Önreflexió volt. Menjünk ilyen random csapatokkal? Egymásnak válaszunk random csapatot? Hát mehet. Mehet egyébként egy random, vagy most így véletlenszerűen kiválasz. Mindjárt mondom majd. Hány percesen akkor egy fél, 8 perc? Mondjuk az jó? 6 helyett? Hát mondjuk jó ez a 6 egyébként, most így visszagondolva. Mert akkor legalább több meccset tudok letolni, akkor hát nem azzal, hogy egyel... Jó, legyen 6. Na várjál, akkor beinváltolok. Tudod, hogy kell válaszolni egymásnak random csapatot? Vagy nem? Egymásnak random csapatot? Aha. Azt most így nem. Na mondom neked, annyi a lényeg, hogy a analoggal kell pörgetned először a fenti csúszkát, és majd megmondom, hogy mikor állj, és a csapatnál is ugyanezt. Érted? Analognál fenti csúszkát, várjál. Tehát, hogy... A Scotland, South Scotland, igen, jól mondtam. Tehát ott kell pörgetned, így, ahogy én csinálom. Így. Nem, nincs meg? Aha. Na várjál. A fenti, a legfelső. Most neked a Skócia van. Ott. De ott milyen gombot kell, hogy nyomjak ott? Ott kezd, hát a analógot csak nyomd oldalra, a választáshoz. Egyik oldalra kezdve nyomni. Ja, hogy csak így is, akkor majd eldöntjük majd akkor, hogy mit választunk. Nem, és megmondom egyszer, hogy stop. Pörgess sokáig, és akkor majd mondom neked, hogy stop, és akkor kell megállnod, érted? Nem érted? Értem. Akkor csak ott csináljuk, akkor így. Jó. De akkor pörgess, de gyorsan. Tehát, hogy nem izé, hanem hogy nyomjad állandóan. Ennél gyors, ja így. Na akkor így mehet akkor? Mehet. Na most már, én most már pörgetem. Ja igen, ja, akkor nekem nem frissíti le. Nekem szerintem nem érzékeli. Akkor stop. Na, francia liga. Most hol vagy?
Hát de ott volt alapjáraton. Hát én most ott állt meg nekem egyébként. A francia ligába. Abból is egyébként, és De... ilyenkor, igen. Igen, de most legfelül förgetted a franciánál, vagy a legalul? Legfelül. A izétnél, a nemzetiséges ligáknál. Jó, akkor most a csapatnál is pörgessed. Na jó van. És bedobja a PSG-t. Na mehet. Akkor... Stop. Hát ez a Toulouse jó. FC. Jó, akkor most nekem is kiválasztunk egyet, jó? Na jó van akkor. Na, tehát pörgetem. És okay. Mondanod kell majd, hogy... Akkor először a felsőt. Először a felső Aha, pörgetem. Azt nyomom, jó. Pörgetem már. Most stop. Jó, India. India, jó. És akkor itt is pörgetem. Mindenhol egy csillagot látok. Akkor stop. Hát az igen. Most Shenyang FC. Az igen. Hát így már talán lehet is esélyem egyébként talán. Igen. Fenyegető. Nagyon fenyegető egyébként. Nem jó néznek kemezek legalább. Jó kis inizé. Lejesz ezt szerszit is. Hangzatú. Ez se jobb várjál, egyébként. Nem akarok sokat változtatni most. Még júj, nincs. Nem is nagyon tudok. Júj, de rossz. 60-as a legerősebb játékos, fogadjunk. Hú, baszki. Hát 68 a CB-m, a jobb CB-m, hoppá. Az már valami. De 53-as LB-m van, 53-as RM-em. Nekem ilyen 70-esek, hogy átlagból nézem, 74-es, Na várjál, 70-es. Csak a futást nézem, más nekem nem kell, csak futni kell. Futni tudjanak, az annyi elég. Egy gyorsok legyenek is, akkor szállt, nagy gyorsul néz ki, meg hát a persze a cselező képesség hoppa, az nem hoppa. Árt. Nem kell az. Nem szükséges, csak a futás. Kette skill moves, az jó hangzik. Mindenkinek kette skill moves van. Hát itt nem nagyon fog tudni cselezni. Az a gond. Szerintem még így is nyerni fogsz egyébként, de hát nézzük meg. Meglátjuk. Igen. Igen, már elmentem a Redire. Igen, itt már úgy sem tudok itt állászni. Jó, megyek én is. Nem tudok én is, az a gond, hogy... Hát ez szörnyű. Várjál még az egy pillanatot. Mik legyen ez? Micsoda, Zsolt? 730 forintért szereztél egy girosztálat. Az, hogy az Istenbe szereztél egy girosztálat 730-ért. Ezt mutasd már meg. Volt akcióból kifolyólag. Van olyan. Jó, mondjuk én itt a közel vagyok, akkor egy darab volt nem áll egyébként így rendelésileg. Nem szállít ki egy darab se. Itt csak a Fudora, na most már nem Foodpandának hívják, hanem a Fudorának. Én csak azt szállít ki. Csak persze nincsenek ilyen akciók. Hát van azért amúgy. Mármint, hogy nem minden nap, de... Hát... Ritkán vannak. Ritkán vannak, de az a baj, ott az én közelemben, ahol én lakok, ott hát nagyon, nagyon gyenge a felhozatal, és nagyon kevés alkalommal fordul elő. Ez egy vagy két ilyen étteremnél van ilyen minimális akció, egyébként egy ilyen 10%-os akciók azok. Mm-hmm. 3000 kredites nyári akció van, aha. Ez jó tudni. Anden Bowman. Ez mostani? Akkor lehet, hogy én is ránézek. Akarok volna a Burger King-et rendelni. Ó, jó kis Burger King. Ez egy jó Pesten élni? Nem tudom, hogy van-e, nem tudom, hogy a Voltnál van-e. Azt mondom, hogy a Foodpandánál van, de... Lehet a Voltnál csak meg ki van, az a gond, az meg rossz. Szerintem a Voltnál is van. Nem biztos, de szerintem ott is kell lennie. Hát csak nem ugyanaz az üzlethez vágod már. Aha. Mert megvan, hogy az most... de rosszak ezek a játékosok. Így is még belőled a gólokat, figyeld majd meg. Hogy nyomja? Meglátjuk, hát így nem. Így. Ott megy előre. De szép volt pedig. Ez a szal egyébként ilyenkor rossz, ha nem Pesten lakik az ember. Most én nem tudok Burger King-ből rendelni sajnos, mert oda nem szállít már ki. Ez a legtöbb helyen Burger King szinte csak Pesten van. Nagyon kevés olyan helye, ahol máshol van. Lecsésen van még, meg Érden. Azok is messze vannak. Nekem csak is kizárólag, a KFC-ből tudok rendelni, mert az ott a Dunaharasztin ott van egy... Hát, rohadt közel. Hát az se vészes.
Ijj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 j
Itt nálad kent, nem csodálkozok egyébként, a lábatlan nálad a lista hátra mögött, ott nem csodálom. Ott nálad egyébként valahol egyébként kent a ilyen izé, ilyen gyors étteremláncok egyébként. És arra kíváncsi lennék, hogy ott lábatlan környékén ott van-e ott valami. Ott megy a szóló, és... Hoppá. Hát a bejön meg Esztergom fele van. Aha. Mondjuk Esztergom ott viszont közel van egyébként tőletek. Júj! Ó, később passzolt. Na, az nem volt mindegy. Hát az nem volt. Egy másodperc híja volt. Jó, hoppá, hoppá! Na itt a lehetőség. Nagyon fut! Hát miért nem? Mi? Mivel lett? Mivel volt ez? Ez 11-es. Hát pedig csak izé, elvettem a labdát, azt ennyi. Ettől passzok 11. Ezt kihagyom direkt, várjál. Ezt kihagyom direkt. Várjál, mert basszony nem tudom, nem... Ó, nem rossz. Kihagyom, basszmeg az okoz. Nem tudtam kihagyni. Az volt, hogy nehezebb direkt kihagyni, mint belőni. Várjál, add ide a labdát, add rúgják egy gyöngolt. Ne, minden, jó ez így. Jó ez így nekem. Nézd meg! Berúgja az öngolt. Az a gond, hogy nehezebb kihagyni, mint berúgni, mert tudod, arra van rá az agyam, hogy belőjem. Ja. Már reflexből nyomott már az ipart ilyenkor, mert... Hát, basszus, most nem. Hát, jogos egyébként, figyelj. Hát jó, ha íjjelen lennék ott, akkor lehet, hogy direkt is ki tudnám hagyni, de... Itt ilyen időzítés kell aztán, ja. Mekkora cselezés volt. Mert fie, a izébe ilyen elbe ott ilyet, még csak azért is, hogy megszopassa az ember a másikat direkt. Ilyet azért is belőlem. Persze, kihagyom mindjárt. Ja, bocs, hát mellé ment. De most mik ezek a izék, amiket befújnak nekem? Nem is ér. Fizettem a bírót, vagy lehetséges. Az indiák, indiaiak azok, hogy olajmágnások, szerintem azok nagyon nyomatják hogy a pénzeket. Lehet. Hát ez 11-es. Ez például... Itt meg például szem fújtál, te de vicces. Tényleg, csoda, ez előző nem 11-es kaptam amúgy. Egyébként igen. Szerintem onnan is megkaptam volna. Az nem jó. Húj a védelem. Állás, hát basszus, látod. Kenta úr jöjjön. Jaj. Kenta úr jöjjön. Hát baszki. Na jó. Az komoly előre menni fog. Az komoly passz volt. Nem, az komoly passz volt inkább. Jó kis odródott. Brahim belőtte, nem szórakozik. Asszél. Brahim Diaz. Rahim volt. Ezt a Brahim. Aztán Brahim Diaz lejött előtte. Jó volt volna egyébként. Hoppá. Azért bement. A magyaros. Ott van Ali. Ó, Mohamed Ali. Beállt a boxolás után, abba hagyta a box karrierjét, a Mohamed Ali lesz beállt focizni. Jaj. És corner kick, azt mondja. Corner kick. No. Ez szépet volna, hogyha még izé... Ezt is befújták olyan, volna. Olyan meg volt. Hát igen, kellett volna amúgy. Meg kinéztem volna ebből a bíróból. Mehetett volna jó kis izé szöveg, hogy szemüveget a bírónak. Most kell beadni. Mi volt? És ez persze nem 11-es, mi? Merjem vele. Let's kill. Mekkora becsúszás volt most is. Hoppácska, most... Hoppá. Csak az a gond, nagyon kisodrónak ezek. Kari. Hát ez... Micsoda passzok. Vérbeli. Hoppá, azt elengedted. Na. Az igen! Közel volt. Igen. Hát ez nagyon közel volt egyébként, ja. Igen, nálad... Mi? Nálad már a... Mi ez a bedobás? Igen, nálad konkrétan 30 méterről is közel van.
Jó, amikor láttam azt, hogy Ronaldinho-ba becsavartad bazdmeg 600 méterről, Hát na, hát semmitől le sem kellett lepődök meg. kezdeni valahogy, tudod. Meg kellett kezdeni. Hát meg kell mutatni az erőfitoktatásokat, ilyenkor meg kell mutatni, érezze a törődés az ember, hogy esetleg elbízza magát. Ez fontos. Ó, hát az véletlen volt amúgy, ezt nem akartam így. Ó, én is ezt mondanám, na. Még de szép lett volna ez is megint. Mindent megtettem pedig. Kapusok azért nem olyan rosszak azért, Indiába. Nézzük, a védelem meg nem megy. Megállnak ott, azt nézzük, hogy hát, megy az ember. Paf! Ááá. Dupék jöjjette. Dupé. Vannak. Dupé meg a dupáj. Komoly. Hova passzoltad is? Az szép passz volt. Jesus. Lehet, a te játékosaid is Indiában vannak. Lehet egyébként, onnan igazolták szerintem. Toulouse-ba. És ez bazdmeg a izé, Francia Ligába játszik ez a csapat, a Toulouse, ami egészi. Ez fantasztikus. Hát látod. Azt hiszem van ott valami nem annyira rossz játékos talán, nem tudom ki az. Hát, már én sem tudom megmondani, hogy melyik az, de... Ott van a reggyelítés! Ezt be kellett lőni, muszáj volt. Én már... Mikor lettél? Az első, tényleg semmi. Igen, mert ott volt az a öngólos történet. Igen, volt a... Igen. És ki vagyunk most egyenlőségbe, kérem szépen, visszajön! Hoppa, ez tudnak cselezni. Ja, azt igen, nyomják neki. Aha, ennyi. Indiát nem csak Putin tudnak, az látszik. Benne voltam a témában. Nem, most hát, is... Újrakezdjük most. Új kerettel, ne cseréljünk mindenkit. Slow build-es. Na de ezt így kell csinálni egyébként, és akkor így egy ilyen négy csillagos csapat, egy ilyen fél csillagos csapat, és akkor talán lesz esélyem is. Imád talán. Jé, gondoltam, ez egyik lefáradt, tehát be... Úristen. Gondolkoztam, hogy az egyik lefáradt emberkét le akarom cserélnie, de a másiknak ilyen 40 sebessége van. Annyira nem tetszik. Cserekapusomnak hát, 25 pésze van. Cserekapusom... 25 futása van. Oké. Mit nekem is kenyire futnia mondjuk, ő megúszza így. Hát... Még kapuval ki kell futni, stb. A Van den Bomen egyébként, ez egész jól tűnik, ez 77-es. Mert ez a legjobb játékos a Toulouse-nak talán. Így jó vagyok szerintem, ez a két csere. Az igen, Zsolti. Akkor jól fog számodni akkor. Cigányokkal szexelő pokémonok, az jó az. Én is álmodtam meg ennek egyébként. Csak ilyen barbárokkal. Azok megbaszták a sártánt, az sennyi volt. Legmesszebbről... Júj! Mekkora volt! És még azt hittem, hogy a fejes az túl... Luftot fejeltél. Egyébként igen, oda a fejesre akartam volna először, baszki. Na most nem tudtam, hirtem most mi van, aztán... Egyébként csak sikerült. Kapufára bepattan. Igen. Milyen szép. Pedig ott nézd. Közel volt. Komoly. Majdnem elhibáztam egyébként, nem sok volt. Visszítem, hogy ilyesre gondolsz. Hát Kent, ha nem tudtad, hát a Zsolti, ez egy kreatív elme. Kreatív elme. Mindenre képes. Az szép. Megadta a labdát. Ryan megindul, ő őt már egy volt. Ryan meg az... Oda kell figyelned rá. Az Ali. Júj! Ajaj, most itt a vége. Íj. Hát, les volt az a gond. Hát les volt. Lesen tartózkodott. De kár. De még van még lehetőség visszatámadni. Avagy azt ugye tudod, hogy most éppen Ogli Stream megy, tehát hogy azt majd vissza kell néznem. Ogli Stream, jó. A PSG hát, Ogli az, Stream, yeah. Az megy. De ő is azért... Alapjáraton nézni kell ilyenkor, tudod? De ő is Ultimate Teamezik, nem? Ja, csak... hát Ultimate Teamezik, de most már csak ilyen draftot nyomat, az nem tudom, hogy tudod, micsoda. Az a draftok azok nem annyi, a paklenyítogatások azok? Nem, a draft az, amikor összeépítesz egy keretet.
Nem, tehát, hogy Ja, nem a... Hogy hogy mondjam, tehát, összeesett. hogy... Tehát ilyen tournamentes rendszer van, ha nyersz, akkor tovább jutsz, stb. És négy meccset kéne nyerned, és te építed össze a keretet. Tehát kapsz a pozíciókra, öt kártyából tudsz választani az adott pozíciókra. Ja, értem. Ez És érdekes. te építesz össze, na, ja. Hogy csak És Ogli azok... már csak ezt nyomatja, mert a ilyen hétvégi weekendikből már kiégett, és már nem tudja nyomatni, mert túl rossz hozzá a srác. Túlos hozzá. Meg széttört már 600 kontrollert már szerintem, mióta nyomatja már szerintem. Van az, nyugi, Van van az az. annyi. Az nem jó. Mondjuk Na, van miből kéne kontrollert kettőből venni. tűni. Hát Hát igen. ennyi. Hát olyan gazdag az ember, van miből legalább vagy 200 kontrollert tud venni szerintem a csávó, főleg, hogy már hát az kell. Ez nem volt szép. Haló. Hát ez Jó, kettő gólt belövök kecses. gyorsan. Kettő gól belőle. Nem. Nem Megáll tudtam hagyjuk. cserélni, ha nem gond. Oké. Nem, ma én is Hogy cseréljek azért egy legyen. kicsit. Én is cseréljek egy keveset. Onájú. Hú, de rosszak vannak. Középcsatárba. 46-os shooting. 59 pace, ilyeneket hozok fel. Diára. Lászlá diára. Hát ez nem az. Mondjuk a meg vagy, azt mondja. De az a... De ott a... Ennél a draftnál viszont akkor attól független... Valonnan szerezned kell ilyen kártyákat, és akkor azokat úgymond a... Nem, pont ez a lényeg, hogy a játék ad mindent. Hát Aha. a max annyi lényeg, hogy belépőt kell vásárolnod hozzá, tehát ilyen drop belépőt, de most hát ilyen 15 ezer coin, az nem olyan drága. Ha elkezdesz játszani pár szózat eladsz, akkor az megvan, meg amúgy Ja, most naponta van olyan SBC, amit meg tudsz csinálni, amiből draft token tudsz kapni. Tehát az Ja. SBC az ilyen csapatépítő cucc, tehát le kell áldoznod ilyen kártyákat, és akkor kapsz érte a tokent. De ez ilyen nem magas értékelésük kell. Nem magas értékelésű kártyákat kell rakni. Innen csúnya Hoppá, volt, hoppá! no. Hoppá! Jaj. Ez a kapusod nem tudom, hogy nézte be. És megvan az egyenlítés. Megvan, megvan. Kapusod mondjuk érdekes, hogy a középre érkező labdán nem vetődött rá. Hát mondjuk most cseréltem le konkrétan a kapusomat, azt hiszem, vagy de cseréltem a kapust? Megcserélted a kapusodat? Ja, nem a kapust cseréltem, mert nem a, azért a védőt, hanem az rosszul, Ja. rosszul csak, és le akartam, és így gondolkodtam azon, hogy lecseréljem a kapust, vagy Hát se. lehet, le kellett volna. De sokkal gyengébb az, akit én választottam volna. Aztán inkább akkor úgy voltam, Hát hát az... inkább, hát kibírja ez meccset. Amúgy sem nagyon divat az, hogy most így folyák a Hoppá, hoppá! cserégetik, jaj. Hát itt az izé. Nem hiszed el! Na geci. Hát én Az a gond, eddig... hogy amúgy itt nincsen hosszabbítás. Tehát hiába van döntetlen, itt nincsen hosszabbítás amúgy. Egyébként, ja igen, de ugye... És azt mondom, hogy nekem egyébként, Noib, hogy most, úha. Szóval Na? ugye, vannak itt a meccsek után, például az első félidő, második félidőben is vannak ilyen párpetes hosszabbítások, ilyen izé. De ugye, Igen. hogy lehet ezt beállítani, hogy több legyen? Mert most én konkrétan így, nálam valamiért mindig az, hogy én 1 perc, 2 perc, max 3, és azt látom másoknál, hogy ők, úristen, de ez te közel volt. Ez közel volt. Szóval azt látom másoknál, hogy ilyen 4-5-6 perces hosszabbítások is vannak. Hát Hogyan csinálják? itt FIFA-ban nem, itt ilyen 3 maximum, 3-4 a maximum. Általagosan 2-1 perc szokott adni. Ez attól függ, hogy mennyit megy ki a labda egy meccsen, hány gól van, stb. Tehát itt is nézik azt, hogy hány percet áll a játék, érted? Ja, aha. Tehát itt is, mint rendes való életben. És akkor Igen. ahhoz igazítva. De azért ahhoz igazítva, tehát ilyen 3 percet ritkán szokott adni. Tehát mondjuk, ha ilyen 11 gólt lősz, vagy stb. Úgy csodálkozok, hogy nem lett belakva! Jáááá! Júj! Istenem! Szóval te Zsolti még nem történt még össze egyetlen kontrollert, csak hogy egyetlen egy kontrollert tettél tönkre. Én még egyébként még egy egyetlen egyes. Volt már az alkalom, hogy izé...
Egyszer volt egy, hogy földhöz kúrtam, de nem ment tönkre. Ez még nem akkor korai fázis volt. Vissza kell jönni Witcher 3 szépen. kiégések? Tessék? Witcher 3 kiégések? Ne. Na nem, nem, ott van, hát mi ott volt van ez a egy gól? Elítés. Hát mi Late volt ez a night, gól? late night show. Hát lepasszoltad az izének, az üres kapura. Ah. Lepasszolt a sok, hogy már, és már fix volt. Fix volt. Fix volt a gól. Romário, hoppá. Romário, az van olyan ikon, legenda. Romário? Ó. Aha. Az se rossz, mondjuk. Vagy nem, lehet én is keverem, vagy, de van olyan, nem? Szerintem van. Ez kell lennie, mert is nagy lehet a ikon volt. Belül most nincs. Lehet, hogy most nincs benne, de annó benne volt a játékban. Hú, de szép. Végebbi FIFA-ban. Júj! Nem jó, nem jó. Aha! Baszki! Mi volt ez a kötény? Mekkora kötény volt az? Pedig baszki, azt a kurva, de közel volt ezt te. Hát látod, nem a te napod volt. Ennyi, de beat, az ott van. Hí, pedig ez de közel volt most. De közeli lehetőség. Közeli helyeken, dobozos helyeken, és az nem. Az igen, az hova ment ez a fejes? Fasz a fejes volt. És vége a meccsnek. Legalább a döntetlen megvan. A döntetlen, hát a Chennaiin FC. A Chennaiin. China FC. Ez komoly, hallod. A cég jól el vannak, fel tudték eddig. Hát fiat, nincsen rászabva egyébként most, hogy nincsen megszabva, hogy most nézzük-e. De most fiat, én most nyomják ott a R6-ot. Hogy állt hozzá, úgy sem érdekli őket annyira most az a FIFA egyébként, amúgy sem érdekelt őket, sose a FIFA. Ugye nem csodálkozok, ez alapból így voltam vele egyébként. Iskolomban volt, egyébként vettem egy új fekete Xbox 360 kontrollert, és rokkalt jányítól egy fehér színű volt. Az igen. Az fasza. Nekem is egy gyerekkoromban volt egyébként, amikor szép basszam valamit, de hogy nem volt még Witcher 3, meg ilyenek. Ez csak istenítei lehetett azt a játékot. Nézd meg. Megnézzük még egy ilyen 1v1-et? Aha, nyomadhatunk, aztán persze. Aztán megnézzük akár a kópot? Megnézhetjük azt a kópot is akár, ha úgy van. Várjál, Central Lobby. Menjünk a lobbyba, csak menjünk még egy öt, ahol most válaszolunk csapatot rendesen, jó? Ja, akkor most random menjen, akkor csak úgy válaszolunk, amit szeretnénk. Ja, és nem ezt az Adidas volt. Vagy hát választhatod az Adidas All-Star-t is, de... De választhatsz, amilyet szeretnél. Jó, oké. Okay. Én lehet, hogy valami női tímet választok. És lehet női férfi ellen? Hát, szerintem lehet. Magyarjuk úgy is. Ezt megnézném. Ez milyen lehet, vajon? Ilyet kívül, hogy akkor megyek én na, nagy de most jobb. Én meghívtalak egyszer, na mindegy. Akkor elfogadom. Igen, csak akkor még benn voltam a izébe, a meccsbe. Ja. Aztán nem tudtam még rálépni, rámenni. Úgy kell eltejteni, hogy elhívott a PS-re következő mondatot, mondja. Hát már két a szoros. Igen. Jogosan olvasok, be lehet, hogy banon a rendszer. Á, ne! Hát ez... Simát, ez kétszennyit is le lehetne hozni egyébként. Csak a Premier League. Jó, ez izékel, az a gond. Az a gond, tudod, hogy melyik csaj van ebben a csapatban? Nem, annyira nem követtem egyébként a női focit. Hát jó, de azért valahonnan lehet ismerni. Valami miatt. Valami miatt? Hát kis hátsó pertályak. Igen. Meg dolgok miatt. Lehet is ja, tenni. Ja, Aston Villába? Hát, ja, de a női, azt mondom. A női Aston Villába? Hát most... Én aha. Most a PP-t nézem, hogy csak de ugye a női Aston Villába... Most nem ugrik nekem ja. Be. Alisha Lehmann. Fú, baszki. Majd keres rá, Instagram. Majd rákeresek akkor. Most már rákeresed, de most így nem ugrik egyébként be. Nekem talán egy vagy kettő ilyen női fotistát ismerek egyébként így látásról. De azt is csak amiatt, mert van az a Chelsea játékos csaj, aki a ízért, akivel reklámozzák. Aki most van a... Igen. Reklámozzák a FIFA-kat, meg ezeket, őt ismerem szinte csak. Hát csak én emiatt. Is köbben. Egyáltalán én nem is köbben, meg hát
Meg hát akit előbb említettem a... Hát igen, az adottságok miatt. Na jó van. Fie, mondjuk rá. Women's team can only play a match against another women's team. Aha. Az fasza. Akkor mi legyen? Válasz te is, vagy menjünk... Hát menjünk akkor nőivel. Menjünk nőivel akkor. Igen? Nézzük, jó van, de akkor válasz valami erős csapatot. Bárkész. De nem csak innen tudsz rendes internationalt is. International League az jó lesz neked, jó lesz neked a Chelsea. Chelsea, igen, azt mondom, a az Chelsea most a legerősebb a Women's közül, nem? Hát, ja, lehet, a 91-es attack kingod van. Hát igen. Lehet, hogy nem gyenge. Hát, menjen az, jó lesz az. Jó legyen akkor. Mert érdem, nagyon követtem egyébként, aztán azt tudom most, hogy pontosan mennyire erősek egyébként. Csak is sejtelj. Na várjál, de ja, itt van a kezdőben, jó van, nagyon jó. Itt van a kezdőben, akinek nem kell. Hú, hallod. 91-es. Mi ez a Kerr? Hát ő az izé, aki vele kalmozza. Igen. Más 90-es játék, azért női játékos nincs is egyébként, vagy van? Hát nem tudom, nekem egy 85-ös a csatárom a legnagyobb, meg a 82-es a Lemán, az Alissa. Aha. Akit mondtam. Ők így a kettő. Hát nekem is. Általán mondjuk itt vannak egy 80-as, szinte mindig 80-as. Egy-kettő kivételével. Ja, hát nekem nem. Nekem mindegy, igen, 70-es. Szóval hát ilyen 70 teteje inkább. 80-hoz közel. Mi a kedvenced is? Mit? Mi a kedvenced is? Az is ilyen 70-es? Kicsoda. Hát akit mondta, hogy... A kedvencem, nem mondtam, hogy a kedvencem, csak hát igen. Hát egy annyira átosztál rajta. 82. Nem, hát nem azt mondom, csak hogy ismereted meg. Ja. Hát nem azt mondtam, hogy kedvencem, és megvan annyira. Megvan a lehetőség arra, hogy miért ismerje az ember. Hát basszus, most nem. Hát nem néztem még meg, úgyhogy meg kell majd nézni. És akkor majd megnézem, hogy a helyzet. Vagy eldöntöd? Ha, vagy egy eldöntöm, majd ilyen kritikus szemmel kell nézni egyébként ezt. Kritikus szemmel figyelni kell, meg kell nézni a csodákat. Na, én készen vagyok. Nem változtattam semmit. Én is csak nagyon keveset akarok már. Nem akarom ezzel húzni az időt. Aztán kíváncsi vagyok arra látni, mit ti most, mert már belépekedtem egyébként, de hogy igazából nem foglalkoztam még annyira vele. De az érdeklődés az megvan részemről. Hát megnézzük, aztán lehet a végén meg is tetszük neked. Meg van itt hát valami... Nincs rossz csapatom ott. Azt gondolom. Hát láttam ott, amit elküldtél a képen például, az a jellegi csapatodról. Ajá, csak ennek van egy olyan viccesem is, hogy a Petricsel nálam egy csatárt, tehát a Petricsel játssza a csatárt szerepet. Ja, mert ő nem csatár volt? Hát nem. Nem is van ez Petricse? Ő most nem rémlik nekem. A Chelsea kapus, aki izébe játszott, aki fejvédőben játszott. A kis sityakban, Chelsea-ben. Nem nincs meg? Valami rémlik. Az a baj, én már... Vágom azért a legendákat viszonylag, de annyira sokat nem. Mm-hmm. Hát nem mindegy, annyi elég, hogy ő kapus volt. Kapus. Mm. És van csatárlapja, mert beraktak egy ilyen vicces eventet. Csak ilyen vicces event miatt úgy gondolták, hogy jó ötlet lesz majd hát akkor. Ja. Hát meg például a Kyle Walker, vagy Kylie Walker, nem tudom, hogy ki érte pontosan. Igen. Kylie Walker megvan? Igen. De neki is van kapuslapja. Aha. Ezek hogy jönnek egyébként? Hát mert most ilyen shapeshifter event volt. A shapeshifter az ilyen alakváltó, azt jelenti magyarul teljesen lefordítva, és a játékon belül annyi a lényeg, hogy ilyen tehát egy más pozícióban játszanak. Aha. Hát például Erling Haaland is akkor Harry Maguire-nek, a legnagyobb bajnoknak is adtak egy csatárkártyát. Hát igen, Harry Maguire-nek, az meg is érdemli. Aha. Meg is érdemli. Hát, érdemli meg. Egy legendás játékos. Hát igen. Akkor Erling Haaland is mehetne kapusnak egyébként, milyen jó lenne. Női foci, hoppá. Hoppá, női foci, kérem szépen. Most játszok értelme először női játékosokkal, női csapattal. Hát na, látod? Hát fel kell készülni most az EA Sports FC-re. Hát fel kell. Elvére, hogyha már lesz itt lehetőség majd itt a Ultimate Team-be női csapatokkal, akkor muszáj nyomni.
Ennyi. Be kell készülni. Hogy cseleznek? Na ott van, ott van a főszereplő. Akivel most vagy. Aaaa. Ó. Júj. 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 Nem áll. Az 11-es már most. Nem, hát, csak szabad. Hú, az... Ne rúgjam. Ez egy hajszálhia volt egyébként. Na most akkor te, mondd már meg akkor, Noivu, hogy lehet... Mit? Hogy lehet ebbe a játékba szabad rugásból holt lőni? Nem, figyelj, megmutatom, jó? Mutasd meg. Mert én az életben nem tudom belőle egy darabot se. Soha egy darabot nem tudtam belőni még életembe. Hát az nem... Hát... Közel volt. Ez... Majd a következőt. Majd a következőt. Ja, olyan kurva nehéz betalálni, mert FIFA 22 volt, ott nekem sikerült többször is. De ebben a 23-asban... Hát, nekem pont a... Pont a 22-ben volt nekem nehéz. Hát nekem 23-ban sokkal könnyebb. Igen. 23-ban tudok is. Aha. 22-ben soha nem tudtam, mindig csak legurítottam a labdát. Hm. Az jó lesz. Hoppá! Nem kaptál Lemán. Itt is megvan a trükkje, gondolom, ennek a... Ennek a lehetőségnek. Megvan, hogy... megvan. Csak ezt nem jövök rá, hogy hogyan is szembe. Oké, én csavargatom itt össze-vissza a labdát, meg hogy meg csinálok. Hát a legtöbb az a küli lövés a legjobb. Az küli. Outside foot shoot. Yeah, outside foot, igen. Azt szoktam többnyire próbálkozni. Meg... Az a legjobb, és hát nem tudom, úgy szoktam becélozni, hogy a sorfaltól nem olyan messze. És ilyen közepes erősségű. Közepes erősség. Aha. És a magasság is ilyen közepes, amit szoktam nézni. Az, hogy hol találja el a labdát. No, de Hampton, közel volt most. Hampton kivédte. De miből? Ezeknek a lábon. Egyik felébe eltudja a labdát, a másikba. Hát ezek kőkeményen edzenek. Nap mint nap. 0-24-ben nyomatják az ipart, aztán tizé. Lábedzés van minden nap. Mint hogyha átlagos ember ott megszenved egy héten egyszer van lábnap, mikor edzenek. Ezeknek a fotis hátnak minden nap lábnapjuk van, látod? Hát... Hát ja, kb. Mondják azt, hogy fú, megint lábnapozni kell, aj de rossz. Mikor éppen valaki edzeni akar. De hát... És ők meg kőkeményen tolják neki! Új! Micsoda gól volt! A Chelsea! Automail barát. Automail. Éj, micsoda gól öröm? Durva. Ez igen. Miket? De legalább a női Chelsea az legalább jó. Nem olyan, mint a férfi Chelsea. Mert most ebbe azért elég gyenge volt. Nem volt erős. Kante is eligazolt Szaúd-Arábiába. Igen. De hogy hogyan is, hogy miért? Végül lett volna benne egyébként még potenciál szerintem, most még nem ott kellett volna. Gyakorlatilag szinte... Hát, nem tudom, én nem teljesen értem most a teljes sztoriát, mert ugye most nagyon sokáig sérült volt. Aha. Elég komoly sérülésekkel küzdött. Talán valami hát probléma, nem tudom pontosan. Hát most azt én sem teljesen. Hát nem tudom, hogy miért nem lehet visszatérni, érted? De nyilván sokkal nehezebb. Persze, hát ki került a ritmusból, gondolom, lendületből. Nem volt formában éppenséggel. Áú! Na, már el kéne kezdeni támadni már. El kéne kezdeni támadni. Igen, most még itt még megadom a lehetőséget, hogy még egy tizeljek, érvényesülhessek. És akkor most jön a támadás. Hát még nem mutattam meg, mit kéne tudni. Júj! Hoppá! Hát lassúak a csapat. Lassúak a izék, játékosaim. De... Hí, geco. Ott fogja a sárgát. Ennyi, közben. Ott van, Sophie Ingle megkapta. Ott van. Szerintem egyelőre azt veszem észre egyébként, és én úgy gondolom, hogy a Szaúd-Arábia Liga az egy nyugdíjas liga szerintem, akik gyakorlatilag itt úgy érezik, hogy már nincs sok a karrierjükben, azok itt levezetésnek oda mennek. Hát Ronaldo napja tök jó, oppá! De azok, akik mondjuk tök fiatalon még 30 év alatt oda mennek, azokat azt szerintem tönkre basszák a karrierjüket szerintem, vagy nem tudom. Hát sokan mentek most oda, a Koulibaly. Igen, de ő azt hiszem, ő nem olyan idős, nem?
Ő nem, ő pont az, hogy nem. Ő pont fiatalabban ment oda. Igen. De a Koulibaly elméletileg hát azért fogadta el ajánlatot, mert nyilván sok pénz, de ő... Hát persze. Ő olvastam, hogy be is valahogy, hogy neki kell ez a pénz, mert ő jótékonykodni akar vele. Aha. A otthonának, stb. Ilyesmi. Ő egyenesen megmondta, hogy a pénz miatt ment oda. Jó, hát igen, lehet. Egy barátok, ahogy mond, akkor... Ja, majd... Azért is, hogy nem ment meg. Kicsit megzavarodtam volna. Nem jó ez a felállás, ezt nem érzem. Na se baj, most van-e lehetőséged most átállítani most így a második fél időre. Ez nagy segű. Ja, ez igen. Szóval, hogy... Most a Benzema is például oda lement, most ő is nyilván azért vagy már le. Hát jó, de hát a Benzema le akar már, igen. Ő is már le akar csak pályázni ott a utolsó éveiben. Még már Messi is már ott Inter Miami-ban csak ott levezett már csak. De... Nem, most is például ez a ilyen hírek terjengenek, mert most ugye te is biztosan tudod azt, hogy most mekkora, mennyire áll a bálott a Mbappé meg a Real Madrid meg a PSG között. Most ugye elvileg azt mondják, hogy itt a Szaudarábiai Al-Hilalt már 300 millióért megvenni a... Hát az is közreavatkozott. De ez nagy baromság lenne egyébként őszintén. De mondják azt, hogy úgy oldanák meg, hogy az Al-Hilal díjat kifizetné a 300 milliót PSG-nek, hogy jó, hogy ennek kapjon sok pénzt, és akkor csak egy évre, és akkor ingyen elmehetne a Real Madridba. Tehát ez de gyakorlatilag az Al-Hilalnak mi lenne jó? Hát neki nem lenne jó, de hát végtelen pénzük van. Ennyire szólják a pénzt, csak úgy fogják, hogy kidobnak az ablakon 300 milliót, csak azért, hogy hú, most jó legyen, inkább zavarjuk le ezt a balhét, legyen végre vége ennek a balhének, mert már engem zavar, meg ilyenek, mondom, akkor Real Madridnak is legyen jó, PSG-nek is, és a passzom. És meg Barna. Megveszem a világot. Alice Lehmann, betalált. Ott van, a Lehmann. Na hát akkor a szép keblű. Ebbe beküldte az ipart. Na se baj, még van lehetőség, még jól állunk még. Szép passz előre. Jaj, ez már nem volt teljesen szép. Kicserezed magadat? Didier Drogba konkrétan. Úgy küldtük meg neki. Ez az. Na most tízessel megküldjük, most beadás. És... Íh! Na jó! Hát mi volt ez fejes? De közel volt. Micsoda fejes volt te. Ez igen. Nem gondoltam, hogy ilyen lesz. No. De haló? Szóval... Fejet kell hajtsunk az Al-Hilal előtt, hogy milyen kedves, hogy ő inkább lezavarja az Mbappé balhét, Én megoldom, ha bazeg a Real Madrid nem képes kifizetni ezt a 200 milliót, meg a PSG sem képes bazeg eladni olcsóbban a Real Madridnak, akkor majd mi megoldjuk. Hát na, most kéne amúgy Reálhoz mennie, mert Reálnak most hát nincsen csatárja. Egyébként ami igen. Ami Hozélút igazoltak vagy kit, de hát... Hát ő csak most egyébként hát egy cserének igazolták szerintem. Ő nem egy olyan top lenne, mint a Benzema volt. Á, nem. De meg hát az a vites, hogy a Mbappé meg azt mondta, hogy... Mondta azt még nem is olyan régen, hogy... Na? Hogy... Hogy ő nem középcsatárnak érzi magát a legjobban, hogy ő inkább szélen jobban szeretne aha. Játszani elvileg. Hát nem tudom, hát a szél ott már le van foglalva, elég erősen. Hát ott igen. Mondjuk azt mondták, hogy Rodrigo egyébként ott jól teljesítene elvileg még középcsatárként, és hogy van akár még középcsatár. Hát Rodrigo helyett beférne, én a Vinicius helyett mondtam. Rodrigo helyett beférne simán, hát a Rodrigo egyáltalán... Jó, kezd jó lenni az a srác is, de egyáltalán nincs azon a szinten, mint egy Mbappé, vagy mint a Vinicius. Hát nem, persze. De úgy gondoltam például, ez egy tök jól felállás lenne, hogy például Rodrigo mehetnek a középcsatárnak, és hogy
És akkor Mbappé meg Vinicius lenne a két szélső esetleg, hogy ha hát, szerintem így lenne. Gyenge az a Rodrigo csatának. Hát de mondjuk most megy inkább kezd erősödni, és talán már még tök fiatal, mi akár még lehet belőle is valami. Íé, micsoda csel! Áj, azaz. Visszaadjunk. Nem megegyük a szagyaítést. Meg lesz az nyugi. Ne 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 ne. No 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 no. Hoppa, hoppa! És ott van! És ott egy elítés, kérem szépen. Micsoda gól öröm. Úgyhogy... mikor tervezed velem a Yu-Gi-Oh összecsapást? Fú, Kenta. Hát ez egy jó kérdés, Kenta, őszintén. Hát... majd... közeljövőben valamikor. Hát július a biztos, hogy nem, mert már mindjárt vége júliusnak, de valamikor megoldjuk. Annyit tudok mondani, hogy lesz. Biztos, hogy lesz. Csak jó volna hagyni az Elden Ringet is. Mert alapból is soha el sem tudok mostanában streamelni. Jajajaj! Tisztázunk, tisztázunk. No, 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 no. Le kell segíteni a legjobb csatárt. Júj, nem! CDM. Nem tudom, hogy ki milyen lábú. Hasonló. Fürge lábú. Jaj. No, no, no. Nem sok idő van megnyerni a meccset. Hát, már nem. Valakinek. De ott lehet. Nem. No, no. Rá kell állni. No! És most sem a lehetőségem arra. Az piros tap is volt. Piros tap is volt. Piros tap is volt. Talán még én sem tudnám belőni. Főleg nem ilyen rossz szabad. Tisztán. Inside foot. Ez az inside foot, nem outside foot ez. Nem, az outside foot kell. Inside foot low, meg inside foot curled. Curled. Az kell, a curved kell. Egy curled. Hát, de ezekkel én sem tudom belőni azért. Az már túl sokat vártam. Az igen. Az igen, lepasszolta, még itt szivat engem, hogy majd el fogom lőni. Nem megyek ki. Hoppázom, hogy lehet indulni. Nem megyek ki. Lehet indulni, nem fogod le. Hogy túl sokat vártam, azt magától elnyomta egyébként. Hopp, hopp. Nem, na, nem. Egyébként nem az volt, hogy túl sokáig vártam, az azt magától ellőtte. Ja, rohadt hát, geszik. Rohadt köcsög. De legvan döntetlen ismét, el se hiszem, látom. Ez már az életem lenni a flexer, hogy döntetlen lejátszok Noivival. Ez igen. Hát. Ez már egy flexnek lehet mondani egyébként, nem? Ezt már lehet mondani annak. Győzelem az, hogy messze van, de a döntetlen az már valami. Úgy kidőlt, mint egy darab fasz. Ilyes szól, geszél, igen. Bottom márka, ilyes szól. Be Quiet az jó márka. És hallottam ilyen márkáról. Volt. A Be Quiet. Egy-egy pont, másában van két ponton beszalás. Három goal difference. Na jó. Most megnézhetjük esetleg azt az Ultimate Team-et. Úgy sem tudok már sokáig izé streamelni, maximum egy ilyen fél órát. Megnézhetjük. Esetleg is akkor Matthew-t még akkor egy tologtatni. Az iparágat. Hol vagy Ultimate Team? Ott az Ultimate Team. És akkor beérsz az Ultimate Team, és akkor... Squad update is needed. Mindjárt majd intézem már oda, nekem kell meghívnom téged ahhoz, hogy az én csapatomba menjünk. Oh. Mikor egy CPU hűtő van most? Nagyon faszom. Aha. Szóval CPU hűtő, akkor a Big Quiet márka. Ezt nem is tudtam. Ez a baj. Te Zsolti, mert te egy izé vagy, profi vagy ilyen téren, tisztában vagy ezekkel. Te profi vagy ezekben a kis izébe, CPU-ban, meg egyéb izén számítógépes ismeretekbe. UTXP. Hát lehet, hogy ide tényleg nem tudok behívni. Nem?
Hogy, hogy? Várjál, rákeresel, csak közben véletlenül LOL-t indítottam el. A LOL-t? Ja, fasz. Na várjál, hogy lehet elindulni a LOL-t közben, az igen. Hát véletlenül arra nyomtam rá. Ha? Arancsikonra. Hát, baszki. Beszarás. Út Champions. Annyi mindent bedobott, most bedob az egymás után, hogy 600 euró ablakot. Super loan pack. Minden van. Hát ott Gergő, még te is ismerd ezt a fúzét Ultimate Team-et, legalábbis sokkal profi vagy ebbe. Te vágozz az Ultimate Team-et. Három darab, hármas szint vagyok az Ultimate Team-ben, az hogy lehet? Essen SC, azok hogy? Squadwin. Storm, sosem vásárolunk 60 ezerért pár kártyát. Kártyapaklit. MLS. Love United. Én vele egy azt mondta, hogy van egy rom. Most mi van? Egyébként igen. Home kit. Beszarsz. Updating items. Na várj egy pillanatot. Persze, sose Ultimate Team veszi. Mi Gergő, persze. Nagy profi vagy te ebben. Neked itt be van kapcsolva a crosspace, meg tudod nézni kérlek? Meg tudnám. Szóval tudnám, klub, hol kell. A klub, a fenti menüpontok között a klub. Na várjál mindjárt. Igen. És ott a settings. Settings és matchmaking settings. Matchmaking settings. Crosspay enabled, yes. Ott van. Mm-hmm. Jó. Location matchmaking. Proximate. Ha tudom, Gergő, te most e-fullba nyomtam mostanában az izért Ultimate-t, hogy mi az Isten, de mi hasonló, mi ott van. Úgy lehet nevezni a klubot. SNF. De mi ez az SNF SC? Így neveztem-e annó? Hogy neveztem én ezt? Lehetetlen ez. Ja, nincs. Playtime. Mit is beállítani azt? Ez jó tudni, hogy ilyet is lehet. És hogy az SN default név. Ja! Most meghívtalak valamire amúgy? Á, nem írt ki semmit. Nem írt ki semmit. Á. Nem szíves már. Így, menjél a squadot. Hú, micsoda a squadon van? Itt van Sergio Ramos a squadonba. Beszarsz. Egy komoly játékosom van azért. Már most se kaptad meg? Most se. Kálom. Tényleg nem egyébként. Paulino. Az meg ki a geci. Pedro Mendez. Aha. Komoly. Portugálokban vagyok tele. Mindenhol csak portugál. Persze az igazi portugál azok sehol. Bernardo Silva meg Ronaldo. Pepe. Nincs is kapusom, baszki. Most nézem. Itt van egy. Én most beradtam. 60-as kapus. Egy. Sanguinetti kapus. Ezért. Argentin. Mi az a négy ott a... A négyes kékbe. Neve mellett. Azt szerintem van valami... Ez kijelje, hogy mi a szarok. Úristen, azt sem tudom mi van. Quixel. El egy gyorsan adni. Apply Consumable. Aha. Hú, baszki, de... Na, várjál? Nem vágom ezt a gladiátor. Lehet hozzájuk adni ilyen skilleket, ilyen special izéket. Képességeket. Transfer target. Mi a kurva anyád? Ah, bocs. No problem. Fihet, ez bármit lehet mondani. Friends with FIFA Ultimate Team clubs to be able to play against them. Rios. Hogy mi van? Hogy mi van még egyszer? Nem tudom, mi van, várja. Leonardo Buta. Ját, Imó. Hát köszönöm szépen a rédet, Imó. Hát mi jó streameltél ma? Hát jó napot kívánok, köszönöm szépen, hogy belédeltél nálunk. Üdvözöllek téged, mert mindenki mást is, akit belédeltünk.
Hogy vagytok? Ilyen most közös fifázás vagyunk most jelenleg. Közös egymás elnyomva csak egymás fifáját. Egymásnak a fifáját is. Szanaszét űzzük. Klub. Itt van, itt mi a fasz? Itt van a csomó játékos, azt nem ebbe rakni? Itt van Cassias. Nem ebbe rakni ezt a jó kis Cassias a csapatba? Na, De! Be lehet rakni. Ha... Hoppá! Ha menünk között... Nem a play-nél, ha play-re rányomsz... Play-re? Igen, play-nél, ott jár. A... És hogy gyorsan ki kell, hogy lépjek ebből a squadból. Már benyomom a streamet, hogy lássam, hogy mi van közben. Itt van a play. Nem az igen, Pistóf. És ott... kábel lesz. Ott rányomsz a coop lobbyra, ami a legbal oldalabban. Coop lobby. Legbal oldal. Az a kis menü. Ja, az. Megvan. És ott a teammate-re rákattintasz. Akkor mit ad ki az a kérdés? A teammate, ott a pluszra. Nekem miért csak a Gergőt írja. Hol vagy te? Aha. Téged nem mutat. Az a gond, akkor lehet, hogy nincsen crossplay. Így meg nincs crossplay. Mi az? Hát... Ja, lehet, hogy Ultimate Team belül nincs. Ha. Hát ez érdekes. De nem vagyok benne biztos, de valamiért nem dob fel. Nekem azt írja a rányomok, hogy add friends with FIFA Ultimate Team clubs to be able to play against them. Aha. De nem is ellenük akarok játszani, szóval nem is értem. És ha ott rányomsz a R2-re, várjál, visszamész a Coop Lobbyba. Mhm, megyek. Ha itt rámérk az R2-re, akkor ott vagy. Igen, és ott nem tudsz valahogy. Nem tudok rá csatlakozni, csak blokkolni tudnak, reportolni tudnak. Az a PC-s nem van, hogy pianóban, jó? Az mi a faszom? Hol? Ott a izé a rányom, de a nevem, ott a C-Player Actions. És ott a... Igen, de, amit előbb nyitottál meg menüt. Igen. Ott a nevem az, hogy Piano Banjo. Piano Banjo. De az hogy jött ki? Azt a kurva. Azt nem tudom, hogy a faszomba. Az kemény. Ez a TX neve biztos titokban. Hát... Hát akkor nem tudlak megint válni, úgy látszik sajnos. Itt nem tudom már. Na mindegy, na se baj. Kópozni. Na se baj, akkor még letolom még egy meccset. Egy meccset letolom még aztán akkor izé. Akkor azzal befejezzük mára. Mit szólt hozzá. Ja, az jó lesz. Hát ha még ugli streamre is odaérek, tudod. Na látod. Pont ezért lesz jó. Szóval fogjuk akkor, hogy mondjuk, és akkor most viszont nem nőibe, hanem most férfiakba. Jó, és akkor választunk. Tudok egy ipart. Melyek a legjobb csapattal a Földön. A Föld legjobb csapatával megyek most jelenleg. És én csak itt. Ott is van. Ugye szevasz Kristó, szevasz Simon, és mi ezt nem akarod tudni? Tudnom kell, hogy mit streamelt, de tudnom kell. Nem izért, nem... Nem DS-t nyomadsz most egyébként? Mint ha úgy rémel nekem. Áldás, békesség. Na ugye, már hallottam ilyen híreket, stripelték a madarak, hogy te már ezért elfogadtad a kívánság regőt, ezt ez nyomatod, már újra kezdted a DS-eket heavy fegyverre, mi a fasszal. Nem kell mondanom. Szerint csapatot. Egyszer másnak kell definiálni őket, így van. Egyébként tényleg baszki most, hogy visszagondol, hát mennyire ezért. Mennyire politikai, hogy nem korrekt egyébként ez a játék egyébként, most már van férfi csapat és női csapat. És, hoppá. És nincs köztes csapat, hoppácska. Ez jó csapat? Jó csapatnak tűnik? Nem tűnik rossznak. Magyarország? Vagy Magyarország? Ezért akartam, csak valamiért... Mi van most a... És hol a... Gyere, a hol a Brazília? Hol a Brazília? Na, ez egy jó kérdés. Tehát nem, a B-nél nem találtam. Megyek tüzelésű kék helikopterek. Hát ez egy jó kérdés. A néztem brazilok nincsenek benne.
Azt a... Női pankrációt néztél, te Kristóf? Jézus, hogy úristen. Hát Jó, hogyan hát a is te? brazilok nincsenek benne, akkor... Akkor csak a magyar Akkor ez egy válogatott a hungari. lehetős. Akkor ez egy hungari. És lehet bazeg egy klubcsapat és nemzetközi csapat Hát beszarok. persze, de ennyire nincsen izélve, tehát ennyire nincsen... Nincsen megszabva akkor, mi Hát lehet. azért... Fog is Erling Haaland, Puh, Riyad geci, de rossz Mahrez, csapat van. Jack De rossz Grealish. csapatom van. Ötvédős felállás. Mi ez? Mi ez? Mi ez a magyar? Biztos, hogy nem. Rodri, Gündogan. Hát a Gündogan nem rossz, de helyette inkább berakjuk a Bernardo Silva-t, és akkor majd be lesz téve. Hoppá! 4 skill moves, 4-es függfutja van a szobasztalynak. Ezt nem is tudtam. Na, az itt nem rossz. Nászhoz kettőztek. Gondoltam egyébként, Timu, gondoltam. Ez volt az első tippem. Ez itt Izének? kakas Milyenek a lesz. neve? Kakas bazzik. Ez mint a Nászhoz. Hát akkor jó, hát jó, akkor. Ilyet a vizé, Timu is jól tud akkor fifizélni. Nászhoz hozni, és jól tudok fifázni, hogy ennyi. Nagy Akanji. Ádámnak kérlek szépen kettes skrimusz van és kettes vikfutja van. Az nem a legacélosabb. Hát az nem. Azért a De. kerkez Miklós az bekerül a kezdőbe, nem kell aggódni. A kerekez Milos, az mindenképpen nagy sztárocska. Négó? A Fó, Négó de is mint mehet. tartalék. Ez igen. Hogy lehet a Foden tartalék? A Louis Getty-t azt kitesszük ide, nem kell ide. Hát állandóan frissítik a csapatokat, tehát ez ilyen rendes izé van. Foden Rendes, tudod, lehet. hogy éppen IR-rel is, hogy hol vannak. Ja. Magyarországnak nulla csatárcseréje van jelenleg. De hogy kajak nulla. Laport. Nincsenek csatárcseréim. Laport 86-os, és Akanji csak 82-es. Ez ugye kezd jól tudni. Nekem is hát, ez jobban megy majd. Nem. Én bízom benne egyébként, Zsolt, hogy jobban fog menni. Jobban kell mennie. Jó, hogy fédekező középpályás a Rodri. Kyle Walkert berakhatjuk a Stones helyére. Esetleg. A Jó, Ruben Dias azt jó. mindenképp meg kell Jó, én hagyni. meg is vagyok. Rossz, left Hakim. short, free kick, szobasz. A szobaszai azért egy-kettő free kicket lehet, hogy belövögetnék. Hát ez Szoboszlai azért lehet egy párat. Mondjuk a büntetője nem olyan erős a FIFA-ban, 79-es statisztika. De még így Úgyhogy is nem ő. számít ez semmit. De még így is ő a legjobb, nem? A statisztikában a magyar válogatottban. Ja, igen. Nem. Gondoltam. Alapból is ő szokta mindig a büntetőket, meg a Meg szabadrúgásokat hát is azért, lőni. éjjel is megmondja Neymarnak, hogy never miss. Never miss, igen. Igaz, volt egyszer, ezt azt láttam. Sosem szoktam veszít, sosem szoktam téveszteni. Sose tévesztek. Ó! Mutasd meg, barátom, mutasd meg. Neymarnak azért ment a szöveg. Azért Hát be is biztos. lőtte. Én be is rögtön, szóval ez jó volt, jó volt. Nem volt utána égért, utána a végére. Szevasztor, jó estét neked is. Hát szerbusz. Izére leszek amúgy még kíváncsi Na a melyiket? Sideman-es charity meccsre. Mert idén is ott lesz a Speed is, meg ilyenek. Ja, most nem Hát is tavaly tudtam, is hogy volt, ezt nem is nem tudtam. vágod? Láttam valami amit, hogy a speedek is nyomták ilyen meccseket, meccsen is voltak, de azt nem tudtam, hogy mi az, most nem tudtam hova Hát tenni. a rendes charity meccs. A Speed, KSI, meg ilyenek. A Szóval Sidemennek a... youtuber videósok tudnak izélni, meccselni? Hát a Sidemen csapatnak van ilyen charity meccsnek. A Sidemen az ilyen KSI, Miniminter, Rotesó, ilyenekből áll. Aha. Az egy jó kezdés. Az jó kezdés Jó, volt. szemekhez. Bekezdtél? És nekik van ilyen charity Hallói. meccsük. Ja, értem. Én azt látom, sem És tudtam először, hogy micsoda az. meghívták Speedet is, a többi. KSI csicskította azért ott rendesen. Hát gondolom. De azért ő is jól ment egyébként, hogy láttam ilyen pár részleteket belőle. Hát nem volt olyan rossz, csak akkor még nem tudta, hogy mi ez a lesz szabály, és csak lesen volt. Ja, igen.
Azt láttam, hogy volt egy jó kis gólja egyébként, csak hát az les volt, aztán Igen, igen. csak balhé Pedig volt. azt egy ilyen meccsen azért meg lehetne adni. Hát Mármint, hogy egyébként, a bírónak nem fájt volna, érted? ja, nem volt, nem ment tétre, úgyhogy mekkora lett volna most. Hát Gulácsi ott van. Ott van a Haalandom, Gulácsi ott van. Haaland lövését is fogja. Ott van a Haalandom, Gergő, ott van. Nyer be és lő a Haaland. A Haaland. City-t akkor bírod amúgy? Aha. Én most izé. Most úgymond hát neki drukkoltam tavaly, amikor az előző szezonban, amikor hát izé megnyerték a BL-t. A Bajnokok Ligájára gondolsz, nem? Aha. Amikor megnyerték a BL-t, akkor azt is izé nekik drukkoltam, hogy végre valahol most megnyerhessék életükbe először. Meg én nagyon szeretem a Haalandot egyébként. Mm-hmm. Most én... Nem rossz amúgy, most a Bajnokok Ligának én is nekik nyomtam, hogy nyerjék meg. Hát meg elvéle... Tényleg már megérdemelték azt a lehetőséget, hogy már végre megnyerhessék még az első életük első BL-jét. Meg hát... Hát jaj, Guardiola is egy jó menedzser egyébként, gyakorlatilag az egyik legjobb. Ugye ő is mond, kitesz magáért azért, hogy meg lehessen ez a lehetőség. Hát ez a Magyarország nyerés áll most a City ellen, ez hát, hát egy kicsit. Szobosz, egy csücskét. Hát ez hát megoldja, figyelj, hát most nem, hát a... Ugye tudjuk, hogy a Szoboszlai meg a Haaland jó barátok. Ez a Haaland egy kicsit most ad egy kis előnyt. Ha, engedi most a Szoboszlainak, hogy élvezze ki a lehetőséget. És aztán majd most jön a Haaland! És mondom... Gyenge próbálkozás. Ne. Majd figyeld, nem. Hoppá, na be... Nem lesz itt, hát nézd meg, jó, nem csinálj, nem csinálj, ki bazzai. Mikor fogsz játszani amúgy, hát... Jó, már figyeltek, most érkeztek neked, hát ezelőtt tök simán hoztuk az ipart. Ezelőtt tök szoros mérkőzéseket nyomtunk a Neuville-val. Hát csak Magyarországon érzem azért. Most csak izé van, most csak hagyom a Neuville-t csak. Ennyi. Már Szoboszlai benne van a kezdőben azért. Egyébként igen, azért. Nem véletlenül szerződtették le Liverpoolba. Ennyi. Amúgy én pont a Liverpoolnak így. Mármint nem nagyon szurkolok most egy semmilyen csapatnak, érted? Csak szimpatizálok a Liverpool-al jelenleg. Hát egyébként nem én is. Nem azért, mert izé, hanem ott alapjáraton szeretem az ottani játékosokat. Uh-huh. Hogy Szoboszlai előtt is szerettem. Aha. Aztán most így nem rossz, hogy ő is oda került. Persze. Jó helyre most került egyébként, abszolút. Én sem vagyok egyébként ilyen drukkeres, hogy én sem vagyok az, hogy most olyan ilyen ultrásan be az egy egyetlen csapat van, aztán akkor mindenki bekaphatja minden más. Hanem én is úgy szurkolgatok, éppen most aktuálisan szimpatizálok valamelyik csapattal, és akkor izé annak éppen esetleg szurkolok, de nincs egy konkrét izé olyan csapat, amit most konkrétan kőbevésve azt mondanám, hogy jó, ő a legizébb, legjobb. Hát, neki akarok szurkolni. Már csak az időbefektetés, hogy csapatnak szurkolsz amúgy. Áááá! De jó lett volna pedig az. Tudál volt. Ja, meg nem leigazolni a PSG-hez. Te Kristóf mentél? Mennyire igazoltál le a PSG? 100 000 euróért. Érted, még egy millió se költöttek? Kyle Walker. De kivérte, de hát... Egyébként nagyon izgalmas eddig a meccs. Nagyon szoros eddig. Nagyon szoros a meccs. Steam kulcsokért, persze. Ügyes lenne olyan hülyebb azok a PSG, hogy hát ezért... Veszek majd kulcsokat a Kristóftól, ilyen faszom izéket, randomokat. Mik ilyen 2 eurós játékokban azok. Én azt is mondanám, hogy el is hinném még. Hát. Ja, hogy nekem a Nigo az, a Nigo került be nekem szűrő pozícióba, random, CDM pozícióba. Jó, megszapódott ma este a streamet. Persze, fifázunk azért szapódott meg a streamet. A FIFA az egy nagy mainstream tudsz. Megszaporodott. Aztán mennyien vagyunk? Hozza a nézőket, azt ennyi. Hát, hogy 10 na. Vagyunk egyébként. Egész jó vagyunk egyébként, jó kis népszerű a FIFA, az amúgy is
Meg hát szeretik nézni, hogyha valakit kentelbe vernek egyébként. Ott. Yes! Milyen lett volna pedig az? Mekkora lett volna? Mondom, mi csinált? Hoppá, szomorszai elfut. Átfut mindenen, no. Ne, Ruben Dias megoldotta. Bernardo a Silva, a Szoki Silva pálinka mehet. Grillisbe toljuk az ipart, ha már a frizura megvan a grillises faj, akkor már mehet a grillises forma. A De Bruyne sincs most formában, látszik. Gyújj! Ó, micsoda védelem. Ederson, de beküldi. Guberáló Krisz. Én félik a magyar csapatba. Nagy. Hát... Nem, mert te kicsi vagy, Kristó, te kicsi vagy, nem nagy. Mi a... Hogy lehet, nagy? Aké. Okay. Egyébként lehet, hogy lassoskán nekiállok majd azért egy kis cserének. Most ha jön a Haaland ideje, és ott a Haaland. Levágta. Végre beküldte a Haaland. Haaland. Meg volt a Haaland. Örjönk a lelátó. Ne szarsz. Hát egy, hát most azért kell egy kevesebb cserégetni, mindenki már sárga. Becsület gólra tellett, hát ez nem becsület gól volt. Most indul be. Most indul be a Haaland, figyeld majd meg. Stones-t berakjuk Laporta helyére. Meg... Gündogánt lecsérjük a De Bruyne helyére, mert a De Bruyne kicsit már gyenge. Kicsit már fáradékony. Hát, jó lesz ez így. Hát, nekem is kéne cserélni. De nekem mi lehet a csapatommal? Miért? Hát, a Szoboszlainak mondtam, hogy CAM legyen, aztán csatár lett végül. A Négónak mondtam, hogy CM legyen, aztán ő lett végül a CDM. De vissza-vissza, döntöttek. Maguk döntötték el, hogy mit csinálnak. Hát ez ugyanaz, mint amikor volt az All-Stars most meccset is, baszki, beradta a David Beckhamet közé csatárnak, úgyhogy ilyen középpályásra raktam be. Kicsit vicces. De már be akarjál rakni. Már azt írja, már javasoltnak, hogy cseréljem le a Haalandot Alvarezre. Ne. Alvarez az még pihenjen még egy kicsit, pihengessen. Még korai. Haaland berúg még kettőt, és akkor mehet majd az Alvarez. Hoppa, ott is lesz. Hát az... Mondtam, bepasszolok valakinek, de hát nem jön senki középen, úgyhogy csak messze voltak. Szobosztai? Nincsen Szobosztai, ne. Á, de hát jó van, egy Walker mellett mikor? Egy Walker. Na. Jaj. Ott a Kleinheisler. Kleinheisler, az de öreg az is. Úristen, de ez nem igaz. Beküldte. Mi ez a gól örönte? Hát ez a szű. Hát de lekopiszta bazdaga izét, lekopiszta Ronaldot. Hát milyen dolog ez? Hát látod, az meg. Azonnal le kell tiltani. Ilyenre is csináltam amúgy. Igen. Volt egy meccs, ja. Ki kell hát tiltani. Mostanában nemrég. Ki kell tiltani a fociból? Hát, nem szabad. Nem szabad bazdaga. Hát itt is nyomja azért. Lecseréltük a izét. Grillist Mahrezre. Ki szintén fogta, azt inkább a pénzt választotta. Ja, hát igen. Az is érdekes. Hoppa, ide lett volna. Még hát ott volt legjobb csapatnál. Oké, Citynél ott volt egy világverő csapatnál, és meg fogja azt... Elmegy a izével, Szaúd-Arábiába. Még lett volna lehetőség egyébként alkotni. Hát na, már még Cityben már nem nagyon kezdett a srác. Hát nem volt mindig kezdő, de attól függetlenül sok lehetőséget kapott attól független még. Hát mert máshova is lett volna igazolni. Hát meg máshova is, biztos, hogy lett volna még egyébként, lettek volna emberek, akik szívesen, is. Íh, mi becsúszás volt. Ruben Dias. Áááá. No, ott van a... Haalandot nem tud labdához érni, a Haaland az a baj, nem tud labdához jutni. Nem. Nem kap lehetőséget a Haaland. A Foden.
Horná elesetted, oh! Basz, hogy becsúszott! Hogy a gól? Gündogan! Hogy nem is Gündogan volt, hanem... De, Bernardo Silva volt ez. Az szél. Nem is láttam értem, mi a fasz volt itt egyébként. Az igen! Az kép! Micsoda potya volt az te? Érdekes volt. Ja, amúgy... Hát, leváltottam Gündogant. Mi a fasz? Na mindegy. Amúgy Oglinál már most slot megy, szóval elég hamar kiégetett, kaszinó megy, elég hamar kiégethetett. Az igen. Kiégetett a srác. Kiégett a draftból is már, látod? Ez szép. Hát ő mindig. Azt mondja, csak én csak egyébként a PSG Oglitól csak izét néztem, ilyen... Hát ez egy nagyon fasz előre passz volt. Egy, összevágásokat? Ilyen összevágásokat egyébként, hogy mennyire felbassza magát a FIFA-ban, meg ilyesmi. Hájá, ilyen, az ilyen extrémek. Egy köcsöggeci kontroller, meg minden izé. Szép bassza, szalán széje, inkább csak dobálja. Mi? Volt az? Hát. Mi volt az? Meg ez olyan volt. Olyan volt. Hoppá, egy kerkezzel meg induljunk? Hoppá, hoppá. Na, na. Na jó. De. Kerkezd, ne sérült. Anya, mi lehet ez ebből? Sárga, sárga? Óden sárgát kapott. És ma akkor is megint akar... Nem mai nap. Nem megyünk a kerkezzel. No. Még a Holland, amíg berúgunk egyet, és nem. És nem. Hát... Nem, vagy 4-2, az nem is olyan rossz. A végén az a tisztáldás az jó volt. Hungarikum volt. Hát ott ilyet, mert Magyarországot te kellett nevezni a izébe, a világbajnokságra, és egy lehetőségét ott tudhatta be a VB-re, ha legyőzik a Manchester City-t, és ugye a City meg úgy döntött, hogy jó, engedjük a Magyarországot VB-re, is már régen voltak már. Ennyi, figyelj, ott is van a izé. A VB trófát megnyerték. Ott a kupa emelés. Az szél. Megnyerték a kupát. A izét. Szoboszlai. Nemzetek ligája. Ez igen. Előre felkészültünk már a izére. Előre felkészültünk a VB szereplésre. Hogyan kell markolni trófeát? Az igen. Látod? Most egy gyakorlás. Hogyan kell trófeát markolni a kezünkbe? Ó, tehát így. Tehát ilyen érzés trófeát markolni a kezünkbe. Tehát ilyen. A legtöbb magyarnak, ami nincs is rendes arca. Hát... Nem soknak. Amint ilyen... Én jól meganimált inkább, hát, úgy értem. Hát igen, igen. Hát Szoboszlainak van köve, meg a Nagy Ádámnak, meg a Gulácsnak is ennyi. Hát, ja. Ja, meg a Orbánnak. Esetleg, ja. A Vili Orbán. Júj! Micsoda előre menet. Ez egy jó volt egyébként. Gyakorlatilag egy elsőnek, vagy szinte az első percemben volt. Nézd már, Bogliás mehet a gulyás húzás. Hát ez... Mehet minden. Most hétvégén volt egy bográcsolás. Nem bográcsolás volt, de... Gillezés volt, majdnem megvolt. A Pixel Paladinból szuperhős lett. Én nem néköz. Mi a fasz? Átalakítottad a nevedet? Metroman. Azt mondja, Metroman ilyesmit. Ismered ezt a nevet egymások filmben? Metroman. Én nem. Nem hallottam. Itt volt a Haalandnak a lövése. Mekkora lövés volt Haalandtól. Ez igen. A Szoboszlai azért odabaszott. A Szoboszlai az mennyi? Kettőt lőtt? Hármat? Ja, kettőt. Azért az szép. Ment egy szűistől. Igen. Ott a sallói volt. Na jó egyszer. Van. Meg voltak ezek itt. Na jó volt ez, figyelj. Volt két döntetlen és két vereségem, ez már valami. Ez neki, azt hittem, hogy simán vereségek lesznek non-stop egyébként, de örülök annak a két döntetlennek. Igaz, hogy ez... Hát, a champion meg lett amúgy. Hát legalább a championship megvan. Hát legalább győzelmet arattunk. Ott van a pont, igen. Ott vagy a 8 ponttal nyert, meg 2 pontot nyomtam, úgyhogy ez... Ez így konkrétan ez volt. Hát, ja, kár, hogy izét nem tudtunk nyomni.
Hát Ja. részét nem tudunk Ultimate Team-en belül. Igen, igen, igen. igen. Hát ott hiány. lehet. Bár mondjuk amúgy, Basz, meg lehet amúgy Ultimate Team-en kívül is kópozni. Ultimate Team-en kívül is kópozni. Aha, Igen. szerintem. Egyre ne nézzünk rá? Egy meccsre gyorsan még? Hát... Hát már Egy nincs még pár sok gyorsan idő. belefér, nem? Hát jó, még egy gyors, de akkor csak akkor lerövidítjük, akkor 3 percre akkor a hossz, a gyorsaságot. Hát, de akkor hol tudjuk ezt akkor meg Na megcsinálni? várjál, play mode. Game speed. Seasons. Control manuál. Szóval... Nyomod még akkor egyet egy ilyen kóposat, hogyha sikerül betaláljunk egyébként, sikerül megcsinálni. Hát nem ezzel át magad, akkor Kristóf Lorax lehet, ez örülné neki egyébként, ez a... Főleg ez a konkrés Krisz, ez izé... Katartikus. Két napig cseréltem újra nevem, leszek újra Kristóf Vícsen. Igen? Inkább visszarakod a jó kis névre, jó megszokottra. A izére be tudsz lépni? Innen kilépni, és game modes. Igen. Innen teljesen kilépni, még egyel. És itt... vissza, még egyel. Igen. Még egyel vissza innen. Igen, és itt a... Seasons, az. Seasons, aha. Igen. Igen. Na, várjál. És itt a coop. El sem tudtam, milyen a Seasons egyébként. És itt a coop. A coop Seasons. Aha. És ott a rákattintasz. Itt is csak a Gergőt írja az atya. És itt se hát vagy. Ez a játék, hogy mekkora jó. Megoldották a cross platformot, a crossplay, de amúgy a felét mégse, tehát hogy... Van cross platform, de még sincs. Hát ez ilyen, tiját, ez szegény emberi és sportja. Hát amúgy úgy van cross platform, tehát Ultimate Teamben én is tudok, mondjuk tudok PC-sel játszani, csak mondjuk... Tehát, hogy így úgy látszik fenn, de nem tudok, de máshol nem jelent tudok játszani neki PC-s. De ezt nem is értesz, hogy az Istenben van ez így megoldva, hogy baszki, hogy konkrétan más játékos ellen tudsz úgy menni, csak így Ultimate Team, vagy PC-s ellen, Xbox-os ellen, meg minden. Összedobhat, igen. Így, hogy kóba, így miért nem? Mi, nem mi értem, a különböző? Nem értem. Mi a különbség? Ezt nem tudom fényesen felfogni. Nem tudom, hogy ezt miért nem tudták megcsinálni. Alapjártam a cross platform, ki is van kapcsolva, mert... Nem érdemes nekem PC-sokkal játszani, mert hát ott vannak csalók, tehát hogy... Igen. Hát ja. Tele van a csalásokkal. Ott van csak rendesen. Hát... Mert ha bízunk abban, hogy majd a FC24-ben majd berakják esetleg ezt a lehetőséget egyébként. Hát igen, de amúgy PS5-re is meg tudod venni. Ja, ezért a... Ja, jó. Hát... Hát miért nem? Megnézem, hogy mennyi, milyen lesz a gépigénye. De most aztán lehetséges, hogy én is fogom, mert most így már egyre több játékon gondolkodok az, hogy inkább PS5-en veszem, meg megy egy gyengébb a gépen már. Hát igen, én is azért kezdtem el, ahogy szerintem bőven megéri. Még hát onnan is tud nyomni a streameket, nyilván... Hát persze, ott is lehet egyébként. Most már volt már részem PS5-ön streamelni, csak azért Avermedia-n keresztül. Hát én... Meglátom még. Még ezzel nem gondolkodtam még egyébként, hogy hol veszem meg, de meglátom. De viszont köszönöm szépen Noivu a lehetőséget, hogy közösen játszhattunk egyébként. Tök jó kis menetek voltak egyébként. Jók voltak, én köszönöm. Na, nagyon szívesen, aztán majd még legközelebb még lesz úgy is lehetőség még játszani esetleg. Hogyha úgy van, akkor kell a FC24-be, én is elkezdek Ultimate Team-ezni, és akkor ott is tudunk majd esetleg közösbe. Mehet majd. Aztán akkor majd még úgyis még megszervezzük a dolgokat. Na jó, jó van. Na jó van, Noivu, akkor. Jó éjszakát neked aztán, mert most nem is, hogy neked mondjuk ezeket még délután most műszakos vagy most pont. Hát azért aludni kell. Hát jogos. De legalább akkor neked nem kell, korán kelljél, viszont az a fontos. Ja. Na szevasz, Noivu, akkor. Na jó szevasz. Szevasztok, hello. Na, akkor meg is vagyunk mára. Köszönöm. Nagyon szívesen. Én köszönöm, hogy itt voltatok ezen a csodálatos megmozduláson egyébként. Úgyhogy te is búcsúzom, hogy Zsolt nagyszerű. A
Úgyis én is pont búcsúzok, mert is hát 11 után meg is megyek általában aludni, és akkor ezért én ilyenkor már, hogy mondom, már lövöm általában a pizsit. Úgyhogy most egy ilyen kis rövidebb streammel tértünk most vissza, de majd esetleg majd legfőbb holnap majd esetleg kicsit bepróbáljuk kiúzni 3 órára, meglátjuk még, hogy lesz. Mert hogy nekem is most ez így a fáradtságom, vagy az épségem az hogyan bírja majd. Na hát ott például a legvégéig itt voltál. Na hát ez egy jó dolog. Örülök neki, hogy a végéig itt tudtál lenni, és legalább akkor meg tudta csodálni a jó kis focizásokat, focis élményeket. Mennyi új ember lemaradtam. Hát látod, Petri, látod. Csomóan vagyunk, csomó új ember. Új és régi, és régi, és új. Mindenki is van. Úgyhogy kérdez szépen, ez egy csodás új kezdet pillanata. De viszont köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és itt lehetünk ezen a mai csodálatos streamben. Hát, Tekisto, mondhatjuk azt, hogy ilyen régi. Ezek a izé párkapcsolatban, és ez a, hát, jó leszel ma estére. Jó volt, nem voltál rossz annak idén, de még elmegy. Most egy szar kedvem van, de most te jól, te elmész, elmegy. Szódával elmegy. Új régi, meg régi új. Na jó van, srácok, jó éjszakát nektek, aztán holnap találkozunk, holnap már elderingezni fogunk, aztán majd. Hát most igen, most kevés lehetőségük lesz majd a streamelésre. Pénteken nem fogsz tudni streamelni. De hát igen, már csak 2 stream lesz ezen a héten. Holnap szerda, meg csütörtök. Szóval akkor holnap Eldering, és akkor a csütörtökön pedig Hotline Miami lesz. Hotline Miami lesz, és végre valahol rendesebb időben. Ezért az is itt tud lenni esetleg, aki mondjuk esetleg korán fekszik, és nem tudott lenni. Ügyvéde megtette a szükséges jogi lépéseket, bíróságon tali. Én ügyvédem is megtett mindenféle szükséges jogi lépéseket, úgyhogy már mehetünk is egyébként. Mehetünk, srácok, úgyhogy jó éjszakát nektek, és találkozunk holnap, és szevasztok! Thank you.